Ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Jó reggel! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Morning Show! A Klassz FM-en. Semmi, akkor beszélhetünk. 6 óra múlt 10 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Feri Jani! Sziasztok! Jó reggelt! Jó reggelt! Mindenkinek. Hát itt vagyunk. Már élőben tartsunk egy napi újságot az arcunk elé, hogy lássa mindenki. Ez már élő. Talán az egyik leghosszabb szabadságunkon vagyunk túl. De mi csak egy hetet vettünk, így csak hát egy napos állami ünnepünk közbe szólt, és így egy kicsit elhúzódott a dolog. Arról mi nem tehetünk. Arra mi nem tehetünk, de... De mi számoltunk erre, ugye, meg gondolkodtunk, mikor, csak vegyünk csak egy úgy, hetet szeptemberre. Most érte, én is csodálkoztam rajta. Jó, te az összes szabadságunkon csodálkoztál az idén, úgyhogy... Igen, de most már itt vagyunk. Hát meg lehet szokni azért az alvást. Meg lehet szokni, hogy nem kell bejönni, meg lehet szokni, hogy nem kell rádiózni, szóval, hogy azért ez igen. Tudtam élvezni, persze. Hiányoztatok, meg a hallgatók is hiányoztak. Azért nem vettem fel egyik telefonját se. Kerestetek? Mint a húzat. Tényleg? Ilyenkor az olyan neveteket kérdezem, és akkor csak idegen számként jelent. Aha, ugye nem veszik fel az ember. Idegen számot, én nem veszek fel. Hát valami újságíró, aki megint zaklat, érted, valaki vagy egy barát kölcsön akar kérni. Biztos, persze, ha rám írtok egy SMS-t, akkor viszélök, de csak egy idegen szám jelenik meg, hát úgy nem tudom, hogy mi a helyzet. Na jól telt, jó volt? Mindenki pihent, nyaralt, napozott, telelt, minden volt. Nyugis volt, kényelmes volt, kellemes volt, semmi extra nem volt a részükről, mi nem nagyon mentük most így hosszabb időre legalábbis sehova, járogattunk az országban, ide-oda voltunk, Pannonhalmán voltunk, mit tudom én, hol voltunk, máshol nem is voltunk. De ahogy voltunk, Fehérvár Csurgon, megnéztük a Károlyi kastélyt például, Pannonhalmán természetesen az apátságot, ilyesmi. Érdekes, hogy nekem Pannonhalma eddig kimaradt, nem vonzott. Hát igen, hát azért ott van egy domb, egy apátság, között sétálni, hát azt hittem, hogy ez már a... Nekem már túl kultúr volt ez a hely. Azt hiszem, hogy ilyen best of körútat nyomtatok, tehát a legjobb százat szűkítettétek legjobb tízre, és akkor a legjobb tízet újra még egyszer, így a másfél hét alatt. Semmi külföld, semmi kis el, ne, semmi? Most nem, ne? Volt, nem ugratunk el így sehova, mert a kutyus most nem tudjuk kire bízni. Mert akire eddig biztos, annak is van már kutyusa, és akkor ezáltal mondjuk így picit így a lehetőségeink korlátozva vannak, de nem. Mondd neki azt, hogy kell a barát az új kutyusnak. Hogy ő most már van kutyája, ez tök oké, igen. De hogy te látod rajta, hogy egyedül érzi magát. És a ti kutyátokat az a baj, hogy a sógörnök, hogy ezt már nem nyomja be. Rúgyarosabb ennél. Kutyapanzió. Hát egy jó dolguk van. Képzeljétek el, most volt a pont egy ilyen sztorit, egy ilyen kutyapanzióról. Elvittek a kutyapanzióba, a kiskutyus megijedt egy leeső csatornadarabtól, és aztán elszaladt a lyukas kerítésen át. Ez egy kutyapanzió. Mondjuk ez egy elég. Igen, azért. Tehát most lett megkészvége? Hát egyelőre nem találták a kutyust, megkapoztatták meg azt hiszem, hogy Facebookon, kutyabarátok, szóval vannak ilyen sztorik is, de persze vannak ott is azért nagyon jó kis kutyapanziók, mi még nem találtuk meg az ideális. De lees, ilyet, csak egy csatorna darab leesett. Aha, hogy nem. Van az út. Hát ja, áldatlan állapotok voltak, persze. Hát, a csatorna darab hagyján, itt a lyuk a kerítésen a sokkal durvább, mert a csatorna darab leesik, hát az ember kezéből kiesett, bármi, megijedhet egy összetörő pohártól. Itt a lyuk a kerítésen az a durvább egy kutyapanzióban, nem? Hol van a kutya? Ó, kiment a lyukon. Szóval ott van 6000 kutya, tudod, a panzióban. Azért az ilyenek, igen, ott a gondosságot a nyomokban sem található. Igen. Volt pont egyébként megint egy ilyen kis sztorink az ünnepek alatt, vagy a ünnepeket, tehát szabadság az ünnep tulajdonképpen. Hogy megláttunk egy kis kutyát a közelünkbe, ott éppen el akart pusztulni szerencsétlen a hőségbe, szó szerint, és látszott rajta, hogy teljesen kész van. És elkezdtünk hívogatni mindenféle állatmentőket, meg mindenféle egyesületeket, hogy segítsenek, és az egyik közeli, akik történetesen nem, mondjuk Gyömrön voltak, tehát annyira nem voltak közeliek, mondták, hogy kijönnek egyébként, csak hát ki kellene fizetni a kiszállást. Hát mondtuk, hogy hát ezen nem újon, hogy a kutyáról van szó, akkor nem mondom, hogy semmi sem drága, de azért a zsebünkben nyúlunk időnként. Ki is jöttek, visszavitték a kutyust, 15 ezer forintba került egyébként a történet, visszakerült, igen, és kiderült, hogy nem voltak otthon a gazdék, hanem rábízták a szomszédra a kiskutyust. Akitől lelépett? Akinek ennyire sikerült vigyáznia a kutyára. Meglépett a kutya, mi? Meglépett a kutyus, aztán hát ebben a melegben ugye nem csodálat, az emberek is szenvednek, hát még az állatok, akik nem találnak vizet, meg nem tudja megnyomni az artézik útnak a karját, így van, és akkor hát így alakult a dolog, de mondom, szóval így a gondoskodásról megint ennyi, megint sikerült egy kis példát kapnunk. Egyébként ez a mentsünk kutyát egyesületek vagy alapítványok, erről egyszer beszéltem évekkel ezelőtt, hogy én véletlenül elütöttem, éjszaka jöttem haza, és kifutott elém egy kutya.
És egy fél napig, illetve egy fél éjszakán keresztül próbáltam valakit hívni, hogy ki az, aki odajön. Érted? És igen, nincs. Az összes ilyen alapítványt, egyesületet, állatvédőt, állatmentőt, mindenkit felhívtam, és mindenkinek ez volt az első mondat, hogy de ki kell ám fizetni. Szerinted azért telefonálok hajnali egykor, mert nem akarom kifizetni. Ott áll az a szerencsétlen nyomorult kutya, akit igen, félig elcsapva, érted? Jó mentségükre szóval nyilván nekik is van a költségék. Ezek az arcok, akiket mi hívtunk ki, nagyon jó fejek voltak, nagyon korrektek voltak, csak hát mondták, aha, hogy mondjuk nem innen a szomszédból jönnek, őket találtuk meg, ja, őket tudtuk csak. És államilag nincs valaki, aki ezeket nincs, mi? Én mondom, megkérdezem, ne lesz egy jót reggel. Államilag szerintem nem. Államilag nem nagyon. Mert csak ilyen sok ilyen civil szervezet van, meg ilyen, de nem, államilag nem tudom. Támogatják őket? Nem? Nem. Hát lehet, hogy ilyen 1%-okat lehet. Ebben az esetben egyébként pont elég lett volna, hogy az az ember, akinek a gondjaira van bízva a kutya, az mondjuk vigyázott volna rá. Igen. Miben volt a tűzijáték? Jó volt? Micsoda, melyik? Ugye, mert én nem néztem. Több volt? Hát na, hát... Én nem voltam, egyiket csak tévéből. Én egy pukkanást sem láttam az egészből. Gyerekek, semmi. Mit csináltatok augusztus 20-án? Én tévéből néztem a tűzijátékot. Az igazi úr, az igazi úr. Valahonnan jöttünk haza, valahol nem volt kedvünk már elmenni, vagy már fáradtak voltunk, tévéből sikerült megnézni. Nézni. És mérges is volt, ami nem adja a kereskedelmi csatornát, így a Duna TV-t kellett kapcsolnom. Közvetítés jó volt, jókat mondtak. Vagy a tévém színe volt más, vagy a rakéták színe, nem tudom, kicsit mindig egyszínű volt, de valószínűleg azért, mert hogy nem jött át, tehát azon a frekint úrának, amit a tévé nem annyira szeret. Anyadik tévén néztetek, azon pedig minden fekete. Igen, egy kis Junosz-Junoszon néztük. Szóval a tűzijáték tévéből a legnagyobb. Véget ér fél tízkor, elmész, alszol egyet, nem kell dugóba állnod. Nagyon jó volt. Velencén is volt? Persze. Igen? Hát, van saját tűzijátékunk, és eddig az volt éveken keresztül, hogy a Velence város napja az 19-e. Gondolom az volt a koncepció, hogy 19-én ott lőnek, és aki akar jönni a nagyra, 20-án az jöhet Budapestre is, de most azt arra csaptunk, és azt mondtuk, hogy ezt nem lehet, és kinyírjuk a Budapesti tűzijátékot. Így is van, és tényleg így volt, ott volt mindenki a parton, azért jó a velencei tűzijáték, mert Velence nem magának rendezi, érted, ő nagy lelkű, ő az egész tónak, ugyanis mindenhonnan látszik. Hát, tehát hát nem, tudom, ez... igen, nem tudom látszani. Hát, hogy ez nem olyan, mint a BS, hogy lefelezik, és akkor... Így van, de nem úgy van, hogy nem vagyunk tűzijáték, irigyek, és adtunk mindenkinek, aki ott volt a tónál. Figyelj, nagyon jó muzsika volt, óriási a tó fölött durranó fények, mert minden tükröződik a vízben. Szuper, szuper volt, az egyik gyerekünket elvesztettük, de kicsit később aztán meglett. Nagy pánik nem volt, mondták, hogy ezt ismerjük, ezt a gyereket. A következő mindig... fényénél körbenézünk, Feri. Igen, mindig ő üvöltözik, hogy apa, apa, még egy hamburgert, mondtam, hogy igen, ő az én gyerekem, hozzátok vissza. Aztán egy idő után megvolt, és elment, és feltörte a büfét. Ez, igen, hát persze, hogyha mindenki azt kire nézi. Volt egy lángosos, mi? A gyerekek, ez óriás para. Ez a gyerek eltűnős dolog. Hát. Nekünk ennyire még sose, tehát hogy így mindig valahogy vigyáztunk rá, de most az égre nézel, és semmi más nem történt, mint hogy a Somesz 2-t előre lépett, Somi. És elé került egy másik embernek, aki előttünk állt. Pedig fogtuk a kezét, pedig azért próbálta odafigyelni, és így lenéztem egy robbanás és egy fröccs után, és mondom, anya, hol a gyerek? Szóval figyelj, nem lehet gond, hát egyrészt a hazamegy már nagykorú, hogyha nem tár bennünket, de nyilván mindig megbeszéljük, hogy ha eltűnsz, nem vagyunk, akkor nem mozdulj, maradj ott, és ha van ismerős, és az volt kettő olyan másodperc, aztán már megláttam szerencsétlent, amikor így elkezdtem volna üvölteni, hogy hol a gyerekem? Hát az elmesztő tud lenni hirtelen. Nagyon igen, komoly. Mikor rájössz, realizált, hogy na most nincs meg. Igen. És tehát így lever a víz egy pillanat alatt. Döbbenet, hogy úristen, itt van most mit én 5000 ember a parton, most hogy fogom megtalálni a nagyon durva. Hát, és ráadásul évről évre egyre többbe kerül egy gyerek, érted? Ja, nehogy már eltűnjön. Ugye? Hát most mikor már értéke van? Mikor már értéke van? Ez az egyre többbe kerül. Befizetett fél évre, előre, az ebédet. Erről majd beszéljünk, tudom, mit akarsz mondani. Ma indul? Holnap? Ma még mi van? Tanításmentes nap? Nem, vagy, mi van? Hát valahol most vannak az évnyitók, és akkor holnap. Nálunk nincs. Nálunk az óviba tanításmentes nap van. Nem is értem, vagy nevelés nélküli nap, vagy micsoda. Tehát hazajössz Balatonról, belmegy minden szülő dolgozni, és pap, beverik hétfőre a nevelésmentes napot. Tudod, 3 hét a gyerek otthon van, köszönjük. Úgyhogy ma még semmi. Hogyha nálatok nevelésmentesnek hívják, akkor az lehet, hogy azt jelenti, hogy egyszerűen csak ma nem figyelnek rá oda. Csédeljetek, amit akartok. Hát szóljon. Megyek a gyerekért délután az óvis az asztalon táncol, majd tudod, meg egy vízes törő között csapkodja izének a óvónőknek a fenekét. Nem tudom, ez hogy van, hogy ez miért augusztus 31-ére van. Csak egy mondat, majd beszélünk róla sokat, de hogy amit ma nem csinálnak a gyerekek, azt csak mondom nektek, hogy majd júniusban, ahogy vége az iskolának, akkor egy hétfőn még be kell majd menni évzáróra. Te érted? Nem, ez hogy van, hogy tehát, hogy ma... Tehát ma
31-e van. Még augusztus, gyerekek, ne gyertek iskolába, holnap kezdünk. Ja, mert szeptember 1 mindig, tehát vagy szeptember 1. Szeptember 1, tehát ma nem, holnaptól már jársz. Amikor kitör júniusban a pánik, és itt van a kánikula és a szünidő, akkor végigjárod júni 15-ig az iskolát, és a legtöbb suliban még hétfőn be kell. Még ráhúzol egy napod. Teljesen eszemen. Hogy akkor miért, mikor ez meg itt van most? Teljesen eszemen. És egy csomó szülő egyébként ugyanúgy van, mint te, hogy gyerekek, nem kéne, most mit csinálok már erre az egy napra a gyerekkel? Hova tegyem már? Most vigyem még le nagymamához? Igen. Vagy ő visszahozzam? Vagy tegyem be egy nyári táborba? Ja, olyan már nincsen. Akkor mi lesz vele? Egy csomó gyerek most otthon ül így, és a anyáik már mennek dolgozni. Nekem nem kéne menni valahova. Hát kicsim, old meg. Kitalálták. Lehet, hogy ez a szeptember, ez egy ez ilyen nagyon fontos dátum, én nem gondolnám. Hát most 31-én elkezdik, semmi. Hát semmi nincs. Semmi nem lenne, és akkor van egy nap laufod a végén. Na mindegy. Ezek vannak. Na, de holnap megy? Várja? Megy a gyerek? Nem érdekli. Nem érdekli? Itt tartunk, nem érdekli. Panna járta előkészítőbe, ezt meséltem nektek, és nagyon szerette. Heti kétszer kellett menni, egy csomó játékos feladat. Azért szerettem a heti kétszer, de most már heti hát egyszer. Igen. A leginkább, amivel sikerült dramatizálni a gyerek hangulatát, az azt mondtam, hogy akkor reggeli kelés van. Tehát, hogy hát bizonyám, az 7 órás kelés, nem? Mert ők egy ilyen 9-ig simán el szoktak lenni alvással, elütik a reggel, és mondtam neki, és mondta, hogy apa, de nem tudunk szólni, hogy én csak 9-re megyek. Hát mondom, szólni tudunk, csak nem biztos, hogy elfogadja a tanárnéni, hogy Rákóczi Panna így 9 körül érve. Úgyhogy nekünk most ez a legnagyobb probléma. A múlt héten már próbáltuk rászoktatni, hogy az van kicsim, hogy lefekszünk 8-kor, de legkésőbb 9-kor. Sansztalan vagy. Hát semmi. Engem nálunk. Ahol egyébként 15 gyerek még ordít. De ezért igaz, tudod úgy betönködni az ablakoknak a lukait, hogy ne hallatszodjon be a gyerek zsivaj a tópartról. Na pontosan ez, úgyhogy ez nem sikerült, tehát maradt ez a késő éjszakai fekvés és kora délelőtti kelés, tehát ez lesz a legnagyobb, megvan mindenünk, de tényleg. Iskolatáska, borralázó, körző, toltartó, tornazsák. Viccelsz, mondjuk uzsonnástáska. Én ma mai napig nem értem, anyukák, legyetek kedvesek írni, hogy amikor iskolatáskát választasz, akkor 48-at nézel végig, és az összes olyan szülővel konzultálsz az iskolatáskáról, akinek szintén első osztályos a gyereke. Hogy mit? Mit tudtok beszélni 15 napon keresztül a Facebookon, a cseten, a nem tudom hol, hogy és te milyen iskolatáskát vettél? Erről megy a de nem csak mindenben. Tényleg? És a toltartód milyen? A tiétekben van filc. Nem mi külön. Nagyon jó, és akkor Invicta. Emlékeztek az Invicta hátizsákra? Régen Invicta hátizsák. Mindenkinek olyan volt nekem. És akkor a szülők kiválasztják, az anyukák megbeszélik, és akkor oké, kiválasztottuk. Igen, ez van, és a gyereknek nem tetszik. Így van, és illetve a tanárnő mondja, hogy ez teljesen alkalmatlan arra, hogy hordja a gyerek. Akkor ebből vegyenek kettőt, mert az pont elég lesz egy napra. Mondjuk szerencsére behordani nem kell, mert beviszed hétfőn és pénteken elhozod a cuccot, tehát nagy ilyen nem lesz benne, de hát ez, de amik vannak, és akkor most figyelj csak, és hogy lesz, de most mi veszük a vonalzót? Nem, anyám. Mi közös vonalzó van? Vagy hogy? Egy nagy közös vonalzó. Egy nagy, az jó nagy vonalzó, mindenki húz egy vonalat. 6,5 méter hosszú. Igen, nem úgy, hogy minden, egy létre a körzőt. Én mondtam, és nem voltunk gazdagok, de azért egy vonalzóra tellett mindenkinek a dolog, hogy igen, neked kell megvenni a vonalzót, mert anyuka megkérdezi, hogy azt ad-e az iskola. És kiszámoltad, mennyibe van? Á, nem mertem még, majd ma lesz egy ilyen költségvetés a végén. Egyébként meg nem lett sok. Nem lett annyira sok? Én sokkal többre számítottam, tehát ilyen körülbelül összegem van. Nyilván az iskolatáskát ezt meg kell venni, de reményeim szerint ez kitart egy darabig. És de azért somának, számold és... össze jövő évre érdele, hogy legyenek érveid majd, amikor be akarnak tolni az otthonba. Nem panda! De ennyit költöttem le, ez a hálom! Ezért fizettem ezt a sok izét. Úgyhogy több, amikor tavaly beszélgettünk, és a Jani is itt mondta, meg Anna már mondta, hogy mennyibe kerül, én egy kicsit többre számítottam. Most egyelőre megvagyunk, és azt szeretném, egy videoblogot fogok nektek, vagy ilyen videófelvételt csinálok, mert a csomagolással ijeszteget mindenki. Az öntapadós csomagoló. Sima így volt? Még nem tudom, mert nincs könyvünk. Ja. Hát nem jöttek még meg a könyve? Hát az nem lehet. Hát viccesz, előtte. Majd holnap. Ja, persze, az nem kaphatja meg előre. Azt mondja, hogy bemegy, megkapja, bekötöd, és már holnap úgy mész. Még a végén kitölti, vagy valami lesz. Úgy van, hogy holnap bemegy az iskolába a gyerek, és este van egy nagyszülői értekezlet, ami állítólag 3 órás, tehát hogy arra kell készülni, mert ott minden szülő fölteszi a kérdéseit. Akkor megkapod a könyvet, hazahozod, és egy éjszakád van bekötni, mert másnap reggel jó már az, be kell vinni. Jó az. Úgyhogy, ha nem jönnék szerda reggel, akkor könyvet tettek. Előfordulat, simán előfordulat. Mondjuk évről évre fejlődik az ember, mi most már viszonylag gyorsan bekötöttük a könyveket, de munkamegosztás van, anya fölragaszt, apa snitzerrel méretre vág.
Aha, virág nézi. Virág, virág nézi és pontoz. Hogy ez most nem sikerült olyan jól, mint igen, tavaly. Igen, de évről évre gyűlik a rutin. Csak méretre soha nem. Tehát, hogy most már az összes könyvre ráraktuk, és az összes könyvön abszolút nem volt mérethelyes. Aha. Tehát, hogy még véletlenül se volt rá. Jó, mindegyiknél nagyobb volt a fólia, és a anya szépen ráragasztotta, akkor nem őszültem bele, tudod, mert eleinte még az volt, hogy jaj, alá ment egy szőrszál, ez mi szempilla? Hogy néz ki? Hogy lehet egy szempilla? De abba kötődött, be akarod egyébként? Vagy nem. Ők megadják nem. Azt is? Nem. Már nem az van, mint régen, hogy... Nálunk újságpapírban volt a szomszéd, mi csoda, békés megyei hírlapban, gyönyörű. Kövelle katalógus. De megadják, azt hogy mibe kell kötni? Tehát hogy azt is megadják, igen. Hogy milyen nem színű legyen? Nem lehet már ilyen kék színű, nem lehet rajta. Mibe kell? Adnak csomagolat? Átlátszóban. Ja, átlátszóban. Két oldalán öntapadós csíkkal. Így van, mert a gyerek nem fogja tudni, hogy az milyen könyv. Tehát amikor azt mondja a tanárnéni, hogy akkor vedd elő a... Nem tudom, milyen könyvedet. Nincs olyan, hogy vedd elő a pókemberest. Érted, hogy az nem lehet mindenkinek pókemberest. No, úgyhogy átlátszóba kell csomagolni a történetet. Hát, nekünk ez még egy év. Ráérsz, de haladunk. Ne siessél. Sőt, ha okos vagy, kérsz még egy év laufot. Igen, szerintem én annyira örülök, hogy évvesztes így is októberi, tehát már idén menne egyébként. De ez így nagyon jól jött ki, hogy még egy évig bandázik, még el van. Ráfér, úgyhogy... Jövőre majd átesünk. Egész más pánik helyzetek alatt. Még el se kezdtük az iskolát, de már más az egész. A gyereknek is, nekünk is. Mint az Ovi? Igen. A tétje van, nem? Mert az Oviba így vitted, jövünk, itt van. Mi baj van? 9 óra, már nem baj az. Fél 10. Járán, kocsi apuka, megint nem értek ide. Hát mondom, nem tudom, miről maradt le. A vajas kenyérről vagy a játékról, mert... Olyan nagy dolgok nem kell. Nekünk most az, hogy korábban kell az utolsó évben már beérni, hogy szokja a 8 órát. Aha. Tehát így szerintem ilyen 9:30-re be fog érni. Na, így igyekszünk azért olyan 9:30-re beérni. Hát mert az átlag gyerek 9-re ért, eddig lehozták egy órát, érted? Most 10:11-ről lehozott 10:30-re, szerintem ugyanaz. Igen. De el is várat tőlük, hogy ők is ugyanolyan rugalmasak legyenek, mint ti. Nem? Hát hogy nem? Elvárat, hogy tőlük is a rugalmasságot, ti is rugalmasan kezelitek ezeket az időpontokat. Mondta, hogy lehetőleg azért 8-ra már az utolsó évben érjem el foglalkozásokat. Hogy ott volt a lehetőleg, hogy feltételes módon tették az egészet. Ami nem kötelező, az... Hát, sárcok, hát ez van. De most mondhatom lehetőleg, nem jött össze. Most egyébként meg mit mond, ha nem viszed be? Hát nagyon nem tud semmit, ez még Ovi. Hát ennyi. Nem ennyi. A gyerek érdekében kötelező. Kell inkább bevinni, hogy megszokja a koránkelést. De jár a gyerek Oviba, tehát nem tud azt mondani. Illetve ha összehúzza a morzsákat az asztalon, még arról se. Na, ennyi, igen. Akkor meg semmi gond nincs. Na, nézzük egy-két SMS, mit érnek a hallgatóink ilyen kora reggel, ilyen hosszú Szabi után. Örülnek-e nekünk, és örülnek-e, hogy itt vagyunk. Kezdjük az augusztus 19-e. Igen, nagyon durva kentrél ma is. Ajajajaj. Hát az nem jó. Szóval tudtam, hogy vannak dolgok, amelyek hiányoznak. Szórnak minket, a kutya fáját szórnak minket. Csak mondom, US Open kezdődik, úgyhogy de jó lesz, megtesszük majd tétjénket. Aha, de csak a második dolog, ami nem változott. Igen. Így van, hát de hát gyerekek, hát teniszről bármennyit. Azt mondja, hogy valami nagy gebasz van. Hol van? A gatyámba. A gatyámba becsúszott, a gyerekek ugye fel. Ne, azt mondja, hogy... Sopronnál az egész elkerülőbe van állva a határig, aki tud, kerüljön, több kilométeres a sor. Hegyeshalmi határ átkelő előtt 6-8 kilométeres kocsisor. Dani küldte nekünk. Az kemény. Mi van? M1-es autópálya Hegyeshalom és Mosonmagyaróvár között járhatatlan 17-18 kilométeres kocsisor. Ákos, van erről valami? Jó reggelit, Gergőjét. Mondtam is, de... De mi történik? Ellenőrzés van. Ellenőrzik de miért? Határnál. Hát ezt kérdezd meg az osztrák határen. De, ki, de a magyarok minket, mert ugye Schengeni határ, tehát például a Hegyeshalomnál nem kellene ellenőrizni, ott már nincs nem, semmi. De elő szokott azért fordulni, hogy vannak ilyen. És most így kitalálták, és most kiálltak? Most ezek szerint igen. Igen, az útinformon fenn van egyébként, hogyha valaki internet előtt van. De most ők miért haragszanak ránk? Hát mi tudjuk, hogy mi miért haragszunk rájuk, de hogy ők ránk miért? Nem, még saját nyelvük sincsen, most mit pattognak? De nem, hát most ezt komolyan mondom, hát saját nyelvük sincs, ez itt arcoskodnak, hát de komolyan kikérem magamnak. Hasok Volksdeutsch. Komolyan mondom. Azt mondja, hogy igen, Hegyeshalomnál a kimenő oldalon mindenkit ellenőriznek, óriási sor van. Hát ezt mondanám, hogy kerüljétek, de hát ezt nem lehet. Ezt nem lehet, úgyhogy mindenki készüljön. Egy órája várunk az autós társakkal Mosonmagyaróváron, hogy bejussunk Ausztriába. Ez a régi időket idézi, amikor mentél hűtőszekrényért, ízi a Shopping City szűrbe. Nagymamával. Ugye? Nagymamával, és akkor betted az M&M-t, a Toblerone-t és a Milkát, és nem hitted el, hogy ilyen ízek léteznek, amikor az első Toblerone-t a szádba vetted, nem? És vagy megvetted az első hűtőszekrényt, és fölrakted a volt.
óriási visszafelé. Jó napot kívánok. Vásárolni voltunk. Nem vásároltunk. A hűtőszekrény meg igen. A tűzhely nem ezt mutatja, hogy nem. De ahogy is vásároltunk. És a trabi meg a zsiga csontig megpakolva. Mi minden földi. Nem tudod, hogy hol kezdődik az autó. Igen. Ez mikori best of, kérdezi Szala. Szala, ez egy júniusi best of. Köszönjük de szépen. Akkor is megkérdezted. Nem, a tavaly augusztus 20-i. Mert ugye a tűzi játékról beszéltünk, tehát akkor ezt... Úgy szól a rádiótok, mint egy régi szokorrádió. Semmi basszus, csak magas hangok. Laca érte nekünk. Laca, lehet, hogy neked kell állítani jó, a rádiódon. Majd küldünk neked is egy mély nyomot. Még valakinek valami... Igen, melegszemücsütő, vasaló, bármi tudunk küldeni. Azt mondja, hogy zenékről mi nem olvasunk be SMS-ben, sokkal egyetértünk. Azt mondja, hogy van-e még valami. Jó, a többi az pedig már olyan közlekedés, ami kevésbé fontos. M7-es például Székesfehérvár felé az 50-es kilométer után mérnek. Azt mondja, hogy no para feriket, de megmondják az órarendet, és csak szerdára kell a könyveket bekötni. Ezt Veronika. Én is. Veronika nagyon küldenek. Aranyos vagy, hogy holnap kapjuk meg. Holnap kedd van, tehát szerda reggelre kell bekötni. A felületes rádióhallgatás átka. Szörnyű ez így, igen. Azt mondja, hogy egy hét késésed, de boldog születésnapot Anna művésznőnek. Így van, Anna szülinapod uh-huh. volt? Tök jó. Na, nézzük azt, hogy ez is. Az ajándék szokás szerint az asztalodon. A pult alatt van az ajándék. Van, ez nagyon fontos, hogy aztán... Mire képes a szalícia? De verdesé jó, tehát jó, olyan tényleg. Oké, na gyerekek. Hát akkor vágjunk bele, meghallgatjuk a híreket Ákostól. Jó, ha valaki játszana velünk, akkor tegye meg, hogy ír nekünk SMS-t. Új hét, új remények, reménykedjetek csak, persze. Hogy állunk? Mennyire megyünk? Ez se ja, brutális. Itt van, Anna megírta, 25 nyerthetünk, van egy hét dönteten és 4 bukott hét. Elvihetetlen, vagy elvehetetlen az év tőlünk. Hát ha csak. Hát ha csak a végén nem valamelyik okos, ugye csak Balázs? Amikor decemberben nem tesszük majd fel az egész évet megint egy univerzum királya címért, és a galaxis királya címért. Nem, most ne szúrjuk már el. Tavaly legyen a naprendszer, a galaxis, az univerzum császárai címért. Hát ennél nagyobbat már nem tudunk adni. Ne, ennél nagyobb nincs. Az a egész univerzum. Világ mindenség, meg még egy pici. A párhuzamos galaxisokat még oda tudjuk. Na igen, hát, tényleg. A féreg lyukakat is. A féreg lyukakat, igen. Fekete lyukakon innen is túl. Na, Tibi azt írja, 4 órája vár az osztrák határon. Hát jó, igen. Gyerek. Gondolom, hogy most mindenkit ellenőriznek. Na! Hát akkor hajrá! Jó, jöhetnek az SMS-ek, tessék jelentkezni játékra. Indítjuk a reggelt, jövünk Ákos híre után. Klassz FM-en. 9 perc, szóval pontosan 7 óra. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. A kislány kivonyította magát, nem? Nagy vonyítás volt. Itt vagyunk, na és játszunk. Azt mondja, hogy most jövök Bécsből, 19 kilométeres a dugó. Jézusom. HK küldte nekünk. Hát igen, az nagyon kemény. Mindenkit ellenőriznek, úgyhogy aki most indul Ausztriába, az kapaszkodjon. Óriási dugó van már az M1-esen. És hát nem is nagyon javul a helyzet. Azt mondja, hogy 203-as kilométernél Budapest irányában fotóznak, ez az M3-ason van, valamint két személyautó ütközött a 37-es főúton a 13-as kilométernél, rendőrök, tűzoltók már ott vannak, torlódás várható, Lisztes Ati küldte nekünk, köszönjük szépen. De ez nagy ellenőrzés az osztrákoknál, bekeményítettek. Valaki azt írja, hogy csak a kamionokat ellenőrzik, de nyilván, ha a kamiont ellenőrzik, akkor megáll az egész pályán. Nyilván most hát a migránsok miatt, amit ugye találtak Ausztriában, szörnyű egyébként, igen. Na, játszunk, egy hallgató már itt is van, és megnézzük, hogy mire megyünk vele. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondold meg a választ. Halló, jó reggel. Halló, jó reggelt. Hello, Bence. Ciao. Honnan hívtál minket, Bence? Nagy Kanizsáról. Mit csinálsz ott? Hát én most éppen ülök a konyhába, és hallgatlak titeket. Biztam benne, hogy bekerülök az adásba. Uh-huh. És lőn. És igen. A konyhában hallgatsz minket? Ott van rádió? Vagy miért csak hát a konyhában? Hát igen, meg hát most felkeltem meg még itt igazából alasznak, aztán itt van a legcsendesebb, ha jól tudok beszélni. És én keltem fel azért, hogy tudjak veletek. Ja, jelteni. A többiek még alszanak. Igen. Kik azok a többiek? Hát édesapám. Ja nem, édesapám elment dolgozni, most hülyeségeket beszélek. Annyira halk volt az öreg észre se vetett, hogy elment, látod? Igen.
Meg aki alszik, hát az édesapának a barátnője. No. Ébreszt fel, hallgassa végig a játékot, legyen büszke a barátja fiára. Bizonyám. Kivel szeretné játszani, Bence? Balázsra veled. Bízta benne, hogy ihatok egy korty kávét. Majd a hetes hírek alatt. Hát még ez gyorsan. Utána, majd utána iszol egyet. Először leverlek. Húj, jó, jó, az rendben, nem, az nincs baj, verjél le. Csak gondolom, hogy egy korty, kimondod, hogy Jani, Feri, és akkor utána. Elrakod azt a zörgöt, Jani? Vagy becsomagolsz bele valamit? Nem, vagy mindjárt kiverek egy üvege, hallott, tehát egy ilyen nem kentem össze. 600 decibelre hallgatom a fülembe, hogy ki akarod vasalni ezt az alufóliát. Inkább örüljek, hogy egyre jobb a hangtechnikák. Brutál jó hangtechnika, de mindjárt lekaparom a falat. Próbáld így körömmel kisimítgatni? Tehát hajtogat belőle egy repülőt, zsebre teszed. Hát úgyis ez holnapra jó lesz még. Így is van, vagy pedig majd csomagolunk bele diót, mindjárt itt a karácsony. Nekem minden jó, csak esünk túl rajta, mert ez így a fülembe, ez így elég erős. Meg vagy? Na. Jó van. Mehetünk, Bence? Persze. Na, Jani? Trituál, fejőr! Na, itt vagyok, Bence. A tiéd akarsz vagyok. Kérdezni? Akarsz kérdezni? Akarod, hogy a tiéd legyek? Nem. Egy váratlan kérdés, és vége! Bence, hát Na, annyira durva kapásból nyomta ezt a nevet, hogy itt valami nagyon komoly elfolytás van, Bence. Bizonyám, engedd át magad a vágyaidnak. Jaj, Bence, hát egy ilyen beugratós kérdés. Ilyenkor be kell vállalni, hogy akarod, vagy így nem van, tudom. Egy attól függött kellett volna nyomni. Mennyi idős vagy, Bence? 15 éves. 15 éves. Megrontottam egy 15 éves adásban. Azt a mindenit neki. De mindent a győzelemért, és mindent az igenekért, és a nemekért. Bence, hát ez jó rövid volt. Mindegy, legalább játszhattam vele. Így van. Még ha rövidet is. Igen. Ne várd meg, hogy apád hazaérjen. Kapni fogsz. Ezt ne. Igen, olcsó vigasz, de beperelheted Balázs zaklatásért. Igen, valamit találj ki. Majd meglátjuk. Hát azt hittem, hogy több van benned, Bence, de akkor nem volt. Nem volt hát kicsit izgultam. Az jó, azt mondjuk az ember megérti, persze. Jó van, figyelj, ha kell, még pofon csörögjél, és akkor játszunk. Hallod? Vagy a másik fölött is csörögjél. Jó. Milyen most Óven bácsi Beru néni, nem? Most Óven bácsi Beru néni jön. Jó? Nem tudom, abban meg még hülyébb lennék szerintem. Suliba indulsz ma, vagy mi van ma? Nem, majd holnap lesz nekem az évnyitó. Ja, neked is ilyen nevelésmentes nap van ma még, vagy ma még augusztus van, és azért nem indul a dolog. Mi lesz, strand még utoljára? Hát nem tudom. Ma pihenek, meg hát megyek fodrászhoz. Hogy szép legyen. Fontos, hát az nagyon fontos, hogy szép legyen. Hányadikos vagy most? 15-ig, 15 éves? Az azt jelenti, hogy harmadikos? Vagy hogy vagy most? Másodikos? Hát, mi? Nem, most megyek középiskolába. Ja, most mész. Figyelj, az új csajok, új élet, bizony, új iskola. Kivel van, hogyha Esztergályosnak találod. Főleg, hogy bemegyek holnap, még úgyse ismernek. Aztán hallgattak engem, akkor mindenki megismer majd. Te vagy ez a Bence, ennyi. Aki nem akart lefeküdni a Balázsra. Mondj valami más. Ja, igaz. De 8 osztályból mész tovább, vagy akkor ez egy vadonatúj középiskola? Igen. 8-ból megyek tovább. Hát akkor azért lesz egy csomó ismerős arc, meg tanár, meg mindenki, nem? Hát igen. Hát akkor folytatódik. És mi a szakma? Hát én vendéglátói szakra megyek. Érettségi. Mi? Igen, egy érettségit ad, és akkor milyen vendég, mi lesz a szakma neve, amit megkapsz majd, hogyha elvégzed ezt az iskolát? Hát igazából szerintem választottuk, hogy vagy pincér, mert még az első kettő évben azt hiszem, hogy nem tanulunk szakot, csak sima. Nem tudom, hogy van ez inkább. Vagy pincér, nagyon készülsz erre a sulira. Na. Még van egy napot, holnap bemész, elmondják. Most persze, nem mindegy. Holnap két elmondják. Két évig tanulsz, aztán nem, hogy kitalált, hogy mi leszel. Pincér vagy pincérnő. Igen. Jó. Nem. Na vigyázz magadra, Bence, szevasz. Sziasztok. Köszi, ciao, hello. 3 perc, pontosan 7 óra van, friss közlekedési híretek. Küldjetek az M1-es haladóknak, mondjuk, hogy már Lébénnél áll a sor, gyerekek. Úgyhogy ne menjen senki Ausztriába, akinek nem muszáj, mert az osztrákok most itt mindenkit ellenőriznek, és nagy a dugó. 3 perc van, 7 óra, jövünk a hírek után. Hölgyeim és uraim! Öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, folytatódik a show, amelyre az ország ébred. Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 7 óra után vagyunk, 9 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk már élőben újra augusztus 31-én.
hétfőn, 7 óra 9 perckor. Hurrá! A napi sajtón pedig, csak mondom bizonyítékképpen, várjál, az mai, ez augusztus 29 szombat. Hát nem akkor nincs jó bizonyíték, akkor hinnetek kell nekünk. Hinnetek el nekünk. Élő próbaadás, mutass valamit egy kezeden. Hát, majd mondom. Na. Oké. Okay. De ez miért is bizonyít? Semmely, ez semmire. Akkor csinálom. Asztal alatt mutatom. Na, szerinted most bebizonyítottuk, hogy élőben vagyunk. Így van. Valóban hármat mutatott a János, úgyhogy tényleg élőben vagyunk. Ja, ez olyan jó, ez az évnyitó, évkezdet, iskola. Iszonyú jó. Valahogy érezni, hogy az nem egész egy kicsi zsizseg. Nem olyan, mint a... Miért jó? Nem az a jó, hanem hogy átragad rám is az, amikor én még suliba mentem, és kicsit izgatott vagy, találkozol a régi arcokkal, tudod, megnézed, hogy a csajok mennyit híztak, ki lett szép, ki lett, ki az, aki kikupálódott egy nyár alatt, ki az, aki ronda lett. Mindig a legrondából lett a legszebb az egy nyár alatt megcsúnyult, és akkor mentél, izgatott voltál, találkoztál a barátokkal, leindult a bandázás, persze, és kezdődött a suli. Én nagyon szerettem. Virág most volt bent a tegnap vagy tegnap előtt az iskolában, és találkozott az osztályfőnökével, többek közt meg más tanárokat, tanárnőkkel is, és mindenkinek az volt a kérdés, hogy te hova nősz? Hát igen, és igen, megnézed, hogy mennyi nő, mekkora, milyen a szerelmedet, akit nem láttál, mennyit változott. Tök jó, a suli kezdés ez egy jó dolog. Lehet, hogy én egy magányos, szerencsétlen hülye volt. Ez nem lehet, ez egész biztos. És nem voltak barátaim, de hogy én nem vártam. De hogy ezért nem ostorozunk téged. De nagyon kedvesek vagytok, de én nem vártam. Jó, de neked most miről szólt? Beültél az első sorba, rohadt magányosan, minden órára jelentkeztél, mondták, hogy Ferike, tedd le a kezed, tudjuk, hogy tudod, nézzük hátul ödönkét, ő nem tudta, mi alapázott. Tök unalmas volt már suli, tudod? Én már úgy mentem be. Leadtátok egész évre a másfél disznót, már megvolt a jeles bizi. Így is volt, tehát szeptemberben mi úgy mentünk, hogy tudtuk, hogy mi lesz az évvégi biziben. Augusztusban már megtanultál mindent, elolvastad az összes kötelezőt, amit csak jövő nyára akartak kiadni. Úgy persze, hogy hátsó sorban fogtad a csajok combját, amiben aztán is torpedoztál, és közben rohadtul nem figyeltél magyar órán, na úgy izgi volt. Aha. Első sorba ülni, úgy végig unatkoztad az egészet. Hátul kell, mindig hátul kell ülni. Hátul van a nagy bandázás. Előre a stréberek ülnek. Van ember, aki várja a nyár végét, ezt nekem nem mondjátok. Van. Nyomoroncul, állni fogsz reggel. Például mi már rohadtul várunk, hogy végre menjen iskolába. Hát, de most komolyan. De az meg, amit például, hogy Bence, a játékosunk ugye most megy középiskolába, hát az meg maga a kánoán. Ráadásul vendéglátóipariban, hát ott bőven lesznek egyébként hiányok, azt hiszem, mert hogy 8. után már tudod, érted, tudod, hogy már ki nem fog összejönni, meg tudod, hogy ki volt az, aki összejött, most már azért kellene valami. Ez strandon is lehet csajozni, meg hétvégén, nem tudom, a buliban. Igen, hát azért csak nem kell iskolába járni. Csak gyerek. Ezen a héten 10 fokot fog esni a hőmérséklet. Ja, és akkor már érted, most már magányos vagy a strandon. Igen, idén. Vagy ezen a héten most már azért ürülnek a strandok. Igen, hát de indulnak a dugók újra, írnak majd az ürömiek, ugye, a Vörösvárnál, gyerekek, minden. A jól megszokott mederben zajlik majd. Az M7-est, ha valaki hallgatja az illetékesek között. Rohadjon meg! Ezt még így nem mondtam volna. Csak hogy ha már... De most, hogy viszont felvetetted, hogy rohadjon meg. Hogy Érd után letetszettek zárni a belső sávot, mert az Érd utol, és van egy 80-as tábla, két szűkített sávon jössz be. Az értelme az, hogy ki fogják cserélni a szalagkorlátot beton elválasztó elemekre. Ez mind tökéletes, mind megértem, hogy mikor? Mert egy heten lezárták, és nem megy olyan gyorsan. Az egész érzi csomópontot átépítik. Tehát mind az a lehajtót, más. Mind a felhajtót, hogy az ne más. Legyen kilométeres sorra, ott a Selkútnál, ott körforgalom, ezt brutálisan átépítenek mindent. Ez nagyszerű, azt csinálják is. Ez utána kezdődik el. De úgy csinálják majd, mint nálunk az utcákat. Fele aszfalt, fele murva. Tudjál választani. Tudod, az azért van. Tudjál választani, melyiken akarsz menni. Mi? Most murvázni akarsz, persze, érted. Kicsit driftelsz a murván. Kontrázni nem lehet az aszfalton. Ennyi. Na, ezért van. Hogy ezt miért? Tehát, ha valamit lezárnak, akkor miért nem kezdenek bele? Egy hete van a lezárás. Hát, hogy megszokt, hogy le van zárva. Aztán majd elkezdenek építkezni. Ne azért, hogy egyből ugye? Neki mész kocsival az építkezésnek, szokd meg, hogy nem tudsz arra menni. Egy hétig van a szoktatás, a beszoktatás, és utána kezdődik az építkezés. Az bárki, aki arra jár, írja már meg, hogy most történik-e valami. Mert ez egy hete megtörtént a sávelhúzás, a lezárás, és azon, ha túljutsz, akkor egyébként beérsz a bakcsomópont elé, illetve mi az Osztyapenkónál, ahol meg teljes káosz van. De tényleg teljes káosz. Tehát aki most arról jön, és holnap majd olvasgasd el 7-kor az SMS-eket, hogy mennyit anyáznak a hallgatók. Nem lehet bejönni a városba. De szép lesz majd. Az. Szép lesz. Szép lesz. Szép lesz.
jönnek a fonódó villamosok, összeérnek végre, igen, hogy csak jó. Kár, hogy a tesztje nem a látvány. Tudod. Hát valamikor meg kell csinálni. Ez meg, igaz. Valamikor meg kell csinálni. Hát én arra leszek kíváncsi, hogy az Üllői útnak mikor fognak nekiesni. Mit akarnak le? Most hogy... mi van most hát... ilyen morgolódós? Ja, nem, hát nem, csak hogy a már feletetek szabja lelek. Hogy akkor... mikor adják oda az étkezési utálvány? Vagy gyors forgalminak. Tehát, hogy akkor mi lesz? Mi lesz a városban? Mi lesz itt? Felénk. De most milyen komolyan. Világ lesz itt? Tényleg, mármilyen világ, nem lesz? Mármilyen. Mármilyen világ van. Félj, mikor lesz már valami normális út? Mikor lehet már ledöngetni Csabára végre? 40 és soha. Van, ja, most van egy terv, van egy ilyen gyorsított 44-es, M44, de nem autópálya lesz, mert valaki kitalálta, hogy ezt meg lehet olcsóbban csinálni, micsoda meglepetés, mind kilométerenként nem tudom, 2 milliárd forint. De találtak formai hibát aztán a pályázatban? Persze, áthúzták, úgyhogy megint nem mész haza, soha vagy nem mész arra felé. Gyula, szép, ne nézd meg még egyszer. Ezért nem tudom, megyünk arra. Tudom, ezt nagyon sokan vannak így, gáz ezt kimondani, de tényleg ezért nem mennek arra az emberek. Pedig lenne mit nézni Békés megyében is, mert vannak szép helyek, nem indulsz el. Most feltennétek egy-egy fejkendőt, akkor olyanok lennétek, mint két ilyen öreg nénye, aki kiült a kertre. Csak mondjuk a valós problémákat. Mennyi a cseresznye? Le van zárva a 44-esét. Már férjem sem tukott meg ezt a évet. Egyrészt, ha feltennénk két kendőt, akkor nézzük az SMS-eket. Mit írnak a mi hallgatóink, és kivel mi van, mi a helyzet az utakon? Na, azt mondja, hogy szia Balázs, csak egy szót Rogerről. Láttad a Cincinnati döntőt? Mit szóltál? Szerinted mi lehet a US Open-em? Na, hát akkor egy kis tenisz, kérem ne szépen. Már, ott van! Hát most azért nem menjünk már rá. Persze, hogy láttam Roger Cincinnati-ben. Hogy megverte már a gyokót? Mi? Djokovicot lerendezte, nem fogadtunk egyébként. Hagyta magát csak most. Lerendezte, és az a baj a US Open-nel, ha most már így rákérdeztetek, akkor szívesen beszélek erről. Te rákérdeztél? Hogy... Fokuszos a bögrém. 3 perc alatt végzi a gyerekek. Azt láttátok, hogy Roger arra szokott most rá, hogy az első szervánál ilyen 220-as szerváknál fellép az alapvonaltól, és elmegy a T-vonalig, és úgy próbálja visszaadogatni az első szervák. Nyilván fogalmatok nincs, hát hogy mit kellene látni. De hogy azoknak mondom, aki... És így mondom, mi más most, mint régen? Valamit másképp csinálsz. A T-vonal az, hogy tanuló? Vagy mi? Az a tanuló, a laikus. Csak azoknak mondom, akik tényleg szeretik a tenisz, hogy nézzétek meg, Roger rászokott arra, hogy az első szerváknál fellépeget az alapvonaltól, és egészen felmegy, majdnem a T-vonalig, és próbál ilyen egészen furán visszaadni első adogatást, amit így 220-as, 210-es szerváknál nem nagyon szoktak, és most ez az új happy, hogy... Ilyenkor felkiabálsz az emeletre, hogy Friki, gyere már! Hát nem fogod elhinni! Ne, ilyenkor négy cimborámmal vagyok egy MSN, iMessage, telefon közelben, élőben, nem tudom, mindenhol ott vagyok. Csak azért tart veled, mert gyerekkorodot ismernek, és veled vannak jóban, rosszban, de ez nekik nem biztos, hogy a jó kategória. Hát igen, de nem, de akkor csak igen. Sajnálok, és azért SMS-eznek velem, nem tudom. De ott 3 szettet kell nyerni, szóval én nem gondolnám, hogy... Hol? A US Open-en, a Grand Slam-en. Hülye. De miért máshol nem kell 3-at nyerni? Nem, hát nem egy ezres Masters-e 2 szett van. De ezek mit önállóskodnak, hogy 3 szett? Hát a Grand Slam-eken mindig 3 szett van. Ja, ezek ilyenek, Ezek ilyenek. Úgyhogy hát odaérhet meg jó a sorsolása. Figyelj. Én drukkolok neki. Ami Cincinnati-ben meg ahogy játszott, az elképesztő volt. Tehát az Agassi mondta most. Milyen szerények egyébként ott az egyik ilyen sportszergyártó cégnél, azt láttátok, hogy mit csináltak? Mivel nem néztük ezt az egész izét, nem érdekel bennünket, ezért azt sem tudjuk, hogy... Figyelj, abba belegondoltatok már, hogy például a Cincinnati-nek olyan a neve, mint hogy egy Walt Disney film az Egerek városa lenne. Nem Cincinnati. Csak mondom, hogy az egyik nagy sportszergyártó cég, tök mindegy, hogy melyik, lezáratta a Times Square-t, csak így egészen lazán, és tartottak egy ilyen reklámnapot, ahol az általuk támogatott sportolók, teniszezők megjelentek. Most a népsor az úgy nézett ki, hogy megérkezett a Nadal, megérkezett a Serena Williams, megérkezett a Sharapova, megérkezett a Federer, megérkezett még egy-két sportszergyártó által támogatott kevésbé híres teniszező, és a Times Square-en elkezdtek teniszezni. De ezt nem is tudtam, hogy ez a Times egy teniszpályát, majd mindezt egyébként a McEnroe közvetítette. A kutyafája. És jött egy sárga taxi, dudált kettő, szétnyílt a tömeg. És egy magyar taxis volt. Miért nem az anyátokba? Otthon teniszeztek,
basztok! Köcsögök, húzzatok innen! Dolgoznék! Az a baj, nem érzitek át ennek a jelentőségét, és a nevektől nem lesz pálás a tekintetetek, mert a taxiba meg ott ült a Számprász és az Agassi. Csináld meg ezt az Andrásin akkor, jó? És mert hogy a Times Square persze, igen, a türelmesek az emberek, talán fel is ismerik egyébként a Federet, nálunk meg ugye van egy Critical Mass, vagy van egy futóverseny, azt. Ott volt a pályán, nem több, 50 Grand Slam nyert, Grand Slam 60, 70, ha összeszámoljuk, hogy ki mennyit nyert, nem tudom. Megérkezett a taxival a Sampras meg az Agassi, és akkor kicsit elkezdtek teniszezni a Times Square. Na mindegy. Ennyit a teniszről. Nem próbálom róla, de ez jó hangzik. Próbálom. Látom, hogy elpárásodott, hogy homályos lett a tekintetted. Anyádon szervá. Anyád a szerváját akarodjál már, hiszem a hűtőtárut a Tesco-ba. Sajnos, ez a baj, ez a baj, ez a baj ez az országa. Na mindegy. Majdnem egy órája jövök befelé. Az M7-esen nem dolgozik senki, ezt kaptuk Feri felvetésére írva, hogy mi na, ugye mondtam. Mert egyeztetnek. Így most, most egyeztetik az órákat. Igen, ért, végig bedugul, már tárnak után lassú haladás, munkagép sehol, szép napot mindenkinek. M7-es 20-as kilométertől Budapest felé dugó. Dugó. Az érdi emelkedőnél van a sor vége. Kaptuk ezt is SMS-be. Na, nézzük még, hogy mi a helyzet. Ki mit ír? Lébénél áll a sor az M1-es autópályán, ott is mindenki vigyázon. Aki Ausztriába akar menni, annak lehet érdemes lenne Szlovénia vagy Szlovákia felé kerülnie. Csak viccelek persze, kitartás mindenkinek. 21 kilométeres a dugó az M1-esen. Jézus már. Bizonyám. Rá kapcsoltak az osztrákok. Hát ott most komoly ellenőrzések vannak. Na. Aztán, Bali, kifagytam a sorozatokból. Tudnál ajánlani valami izgalmasat? Ami nem a Homeland, mert azt is láttam már. Köszi, Gábor. Aha. Tehát megvagyunk, eddig volt a tenisz, a sorozat. Ha valaki egy rohadt ufós kérdést beküld, akkor nem tudom, mit csinálok. Van most egy nagyon jó sorozat, Mr. Robot a címe. Mr. Robot. Mr. Robot. Igen. Egy elektrógugi srácról szól. akiben nem hisz senki. Erika C. és Robi D. játsza benne a főszerepben. Hogy a műtétje után visszatér és megnyeri az elektrógugi világbajnokságot. Mr. Robot egy hacker fiúról szól, és egy hacker csapatról, hogy támadják meg magát a fogyasztói társadalmat, mit csinálnak, nagyon jó kis sorozat. Hatodik résznél vagyok, ajánlom mindenkinek. És ő lesz a robot, aki hacker. Nem tudom még mi a vége. Ja. Nem, a Mr. Robot az nem ő. De érdekes, elgondolkodtató. Meg na. Ugye elkezdődött a Fear the Walking Dead is. Lement belőle egy részt, ma lesz a második. Ez a Walking Deadnek az előzmény sorozata. Látok, minden rekordot megdöntött? Már nézettsége. Az elsőnek a brutális nézettsége volt. Retteletes. És igen, nagy kérdés volt, hogy az ortodox Walking Dead rajongóknak hány százaléka fog majd átnyergelni erre az előzmény sorozatra is. Hát úgy lesz. Hát az elsőt sorban. Megnézed, nyilván kíváncsi vagy rá, nem? Aztán majd a többi meg eldől. Igen. Hogy ezt nézed-e. Na, egy érdekes cikkel folytatjuk, és szerintem abszolút hát van aktualitása, mert hogy ugye mindenki újra felül a tömegközlekedésre, mindenki újra közlekedni kezd, és hát nyáron azért egy kicsit a járatok leűrülnek, szellősebbek lesznek, idézőesen szellősebbek, mert nem biztos, hogy szellősebb lesz, ha van klíma, ami nem megy, és mondjuk zárva van az ablak, de ilyenkor augusztus végén, szeptember elején nincs mese, újra, hát hogy is mondjam, asszimilálódni kell a fővárosi közlekedésbe és szerte az országban, és hát bizony tolerálni kell ugye a másik utast és több utastípust is. Mert hogy egy újság megkérdezett pár légiutas kísérőt, hogy meséljenek a számukra legidegesítőbb utastípusról. És mindjárt átveszük ezeket egyébként, hogy ők mit mondtak, de kicsit kibővítjük a dolgot, mert hogy nem csak arra vagyunk kíváncsiak nyilván, talán kevesebben utaznak repülővel, mint tömegközlekedéssel, hogy kik az igazán idegesítőek a repülőn, hanem arra is, hogy ki a legidegesítőbb úti társ az autóban, a buszon, a BKV-n, a vonaton, és hát minden olyan tömegközlekedési eszközön, amivel az ember közlekedik. Előtte gyorsan azonban még egy kérdés. Balázs, mi van az UFO-kkal? Jó, ide jó. Köszönjük szépen. Ki írt a töröld a számára? Nem lett annyira tiszta ez a bögre, mint ahogy szerettem volna. Na, és ugye a téma azért is jó, mert tényleg hát szeptemberben ugye viszed a gyereket, elindulsz, és minden rémálmod újra teljesül, mikor először föllépsz a hévre, először utazol újra metró, rájössz, hogy a járatok megteltek, és vizionálod, hogy jövő júniusig ez nagyjából így lesz. Így van, és eszembe jut az előző egy év, amikor izzadt hónaljak alatt próbáltál ülőhelyet keresni magadnak, megpróbáltad letörölni az ülést, amit előzőleg valaki leevett azzal a rohadt reggeli szendvicssel, ugyanaz jön vissza. Nézzük át először, hogy mit mondtak az utas kísérők a repülővel kapcsolatban, vagy a repülő utasaival kapcsolatban, aztán pedig átvesszük majd hallgatóink segítségével a legirritálóbb, idegesítőbb utas típust, aki ugye csinál valamit
egy adott módon viselkedik, van egy rossz szokása, vagy csak egyszerűen, hát higiéniai szempontból hagy némi kívánivalót maga után. Ilyen is van. Hagy némi csirátlanítás valót maga után. Igen. Fú, hát nem is tudom, mikor utaztam utoljára BKV-n, de az ilyen cikkek nem mindig rájövök, hogy nagyon, nagyon nem hiányzik. Na, nézzük, mit mondtak a sztjuárdeszek. Azt mondták például, hogy ne szenvedjen túl sokáig azon, hogy mit kérjen inni. Hát azt adom, figyelj, ülsz a rohadt repülőgépen, fölszálltál, túl vagy a stresszen, kezd kiszáradni a levegő, mert ugye légkondíznak végig a repülőgépen, és meglátod a sztjuárdeszt, ahogy jön, gyönyörűen tolja azt a kis kocsiját, és kérdezi, és ott egy utas, aki mondja, hogy Almali, hát ha magyar, akkor Aple. Aple gyúzse. Elkezdi önteni, és azt mondja, ne, kólát kérek. Leteszi, előveszi a másik poharat, mert ugye mindig öntenek, tehát pohárba kapod. Mára lecsavarta a kólás kupak, és megint kér valami másikat, és ott dög lesz olyan. No, light. Igen, így, ezt adom. No sugar. Ó ne cukor, igen. Jó, szóval ezt adjuk, ebben igazuk van, igen. Az idegesítő utas, aki nem tudja, hogy mit akar inni, te már szomjan halsz, a gyereked már készül szomjan halni, de nem jut el hozzád. Mi sose iszunk, apa. Nem jut el hozzád a kocsi, igen. Azt mondja, hogy ne mászkáljon mezitlába repülőn, mert undorító. Mondták ezt is az utas kísérők. Ez engem valahogy nem zavar, ha valaki leveszi az okniát. Zoknit? Ez egy cipő, de zokniba járkáljon, nem? Mezitláb kicsit pronyó. Egyébként valójában tényleg kicsit pronyó, most, hogy így vizionálom a dolgot. De annyira engem ez nem zavar, vagy nem irítál. Hát, egészen addig, míg föl nem teszi mellé. Amíg megjelenik a két szék között, megjelenik mondjuk a feleséged és a te arcod között egy láb. Jó, azért az már lehet, hogy zavar. Az már lehet, hogy zavar, igen. Mondjuk ezt azért nem értem, mert ők tudják a legjobban, hogy a hosszú utazásnál ugye le is kell venni, meg kell néha mozgatni magad, mert abból szokott lenni ilyen trombózis, hogy micsoda, hogyha sokáig ülsz egy helyben, tehát mondjuk egy 10 órás repülőutat. Amerikába, ott le is kell venni szerintem a cipőt, tehát ezt még nem értem, ezt nem adom nekik. Nem adod nekik. Nem. Ne hagyja azt, hogy ne bögdösse a sztjuárdeszt, vagy húzgálja a ruháját, ha szólni akar neki, hanem szóljon neki. Jó, van ez a típus. Jó, egy bizonyos kor felett. Mert hogy ha a gyerek még oda megy és megrágatja, akkor azzal nincsen gond. De hogyha kicsit éltesebb korú. Nagyon szeretem ezt a típust, igen. Bögdösi, húzgálja, nyomkodja a gombot folyamatosan, igen. Ne közvetlenül leszállás előtt jusson eszébe elmenni a mosdóba. Jó, egy nap. Ez egy nagyon klasszik típus. De ha akkor kell, akkor mi? Most még egy fél óra, mire leszállsz? Mert ugye állógépen már megint nem mehetsz el a mosdóba, tehát leszállás előtt vagy. Akkor most akkor nem mész pisilni? Hát igen. Úgy csinálsz, mint Gerard Depardieu, vagy megoldod egy üvegbe. És könnyít ez egy palacba, igen. Hát én ugye rettenetesen sokat nem utaztam repülőgépen, de például az este, amikor mondjuk így az óceán fölött vagy, és mondjuk alváshoz készülsz. Ez a teszából annyira jó, amikor ugye? Este az óceán fölött vagy, és alváshoz készülsz. Hát ezt a teszából mindig nagyon szeretem. Amikor én repülök, akkor mindig rohadt messzire repülök. Hát mert általában a celebet forgasz. Igen. És lefekvés előtt, amikor azt látod, hogy bemegy valaki, és hogy könnyítsen magán. Lefekvés előtt, és aztán kiderül, hogy valójában nem csak könnyíteni akart magán, hanem megmosta a haját, megmosta a fogát, megmosta a lábát, átvette az esti holmiát, kicserélt a zoknit, kifogsejmezte a fogait, felrakott egy hajhálót, berakta már a füldugókat, és aztán pedig hajna. Én megállok az ajtól, és dörömbölök, hogy gyere már ki! Jani pisillik! Gyere már ki! És érted, és aztán hajnalban felriadsz, és még rájössz, hogy basszus, ideig vártam, és nem jött ki, és az ember még mindig benn van, és aztán kijön. 40 perc. Ugyanez vonaton nincs? Vagy tehát a járaton? De, hogy nem. Vonaton is ugyanúgy, van, aki ilyen, hogy tehát látod, oké, piros, jó, még piros, most mi az Isten történik a beleiben? Piros, még nem. Érted. A beleiben mi történik? Igen, mi történt a beleiben az illetőnek, aki bemegy, és másfél órán keresztül bent van. Nem lehet, hogy ketten mentek be? És valami komolyabb történik? Vagy egy ment be, és ketten jöttek ki, mert megszűnt. Kijött egy pár hónappal később. Na, nézzük meg akkor, mert hát nyilván tényleg, ahogy mondtam, BKV-vel sokkal többen járnak, tömegközlekedéssel, vonattal, távolsági busszal, hogy ott mi az az öt sztereotípia, amiről mindenkinek azonnal eszébe jut egy utas típus. Uh-huh. Tehát ki az az utas, és mit csinál, hogy egy kicsit tényleg tágítsuk a mozgáskört, és ne csak repülőről legyen szó, amivel tényleg mindenkit az őrületbe kerget. Vagy azért, mert úgy beszél, telefonál, csámcsog, közlekedik, lögdösődik,
vagy csak egyszerűen vállalhatatlanul utazik. Milyen utastípusok vannak? Letottyanos. Ki a letottyanos? Nekem az egyik kedvencem a letottyanos, aki megérkezik, van hely, leülök. Te bent ülsz a belső ülésen, megérkezik melléd. És ugye a nagy kifújás. És egyetlen dologról feledkezik meg, hogy te is ott ülsz mellette, és ráült az egyik combodra. És bent ül, és tudod, ez a... És így szétterül bent így a székben, te pedig így próbálsz meg így minél távolabb kerülni tőle, de nem tudsz elég távol kerülni tőle, és már ilyen, de már látod, hogy este megnézed a combod, az véraláfutásos lett a combod az ő leülésétől, hogy egyszerűen átfolyik a te székedbe, és egyáltalán nem foglalkozik azzal, hogy ott ül benne mellette valaki, és még van nála egy kis szatyor, van nála még egy kis cekker, stb. Azt kvázi a te öletbe helyezi, és ott árulj egészen addig, amíg le nem száll. Mert rossz a saját élménye, hogy érzem. Tehát azért ez kevés, de ez a jó, hát ilyen mindenkinek van. Azért én nem vagyok túlságosan így egy nem széles alkat. Sok helyet, igen. Nem foglalok sok helyet. Lehet, hogy igen, ezért nem is tűnik fel, hogy ott ülök. De úgy tud leülni még így is mellém, hogy tudod, egyszerűen begyűr maga alá. Mert hibázol, mert elkezdesz menekülni, akkor vissza kell támadni, mert érzi, hogy ő teret nyer. Arrébb húzódsz, akkor jön vele. Ez a klasszik mozi effektus, ne hagyd magad. Film előtt 10 perccel már minden csatát levívtam a moziban. Már körbe én már izzadok, már én már bepakoltam, én már verekedtem, ott már minden. Ilyenkor azt tudod csinálni, hogy ha veszi a lapot, hogy nem ilyen finoman húzom ki alól a táskámat, meg a lábamat, meg a kabátomnak szélét, hanem ezt így kirántom alól, hogy hát arra egy picit így megdöccem, vagy megmozdulom. Csak nem kérdezi, hogy mit izeksz, mozogsz, kisfiú, egyébként is hol vannak a szüleid. Igen, ez egyébként abszolút előttem van. Aki úgy ül le, hogy kicsit rád ül. Kicsit rád ül. Ugye? Úgy érzi magát biztonságban. Szintén sztereotíp, de abszolút így van, hogy egyedül ülsz a metróban, de biztos, hogy mellén ül. Vagy a héven. Azt sose értem. Ugye? Van az a típus, aki fél. Van a félős típus. Aki úgy utazik, ülhetne bárhova, hogy vagytok nem a héven, és leül veled szembe, összeér a lábatok, és körbenézel, és azt látod, hogy minden szék üres. És vagy gazdaságos. Vagy toleráns. A következőre sokan szoktak felszállni, ide ülök most, mert tudod. Hogy megkérdezi, hogy tesó félsz, vagy ismerjük egymást, hogy rokonok vagyunk, de 6000 üres hely van, tehát úgy miért nem mész egy kicsit arrébb? Vagy amikor már csak egy hely van, és bent az ablak mellett, és akkor mondjuk, elnézést, beje tudna ülni? Nem, a következőn leszállok. Igen, és nem megy beljebb. Oké, értem én. Ja, akkor, ja, hogy úgy tetszik érteni, hogy oké, én üljek beljebb, mert maga, ja, bot, elnézést, ne haragudjon, nem enged be. Ne haragudjon, erre jártam én is, igen, és akartam. Engem nagyon kevés dolog irritált egyébként, amikor tömegközlekedtem, mert tömegközlekedtem azért én is. Hiszen te irritáltál mindenkit. Aztán megszüntették az omnibusz járatokat Budapesten. Fiatal voltam, és mindig nagyon élveztem, hogy olvashatok. Én nem sok vizet zavartam, nagyon sokat olvastam. Én a más könyvébe, illetve az én újságomba, könyvembe beleolvasós, én attól tudtam mindig megőrülni. De most miért nem vagy közösségi ember? És nem vagyok betűrígy. Uh-huh. Meg nem félek attól, hogy kiolvassa a betűket, de tudod, aki már úgy érzed, hogy már itt finoman szuszog a füledben, kicsit már nyalogatja a fülcimpádat, és úgy olvas bele az újságodba, hogy szíved szerint megkérdeznéd, hogy tesó, lapozhatok? Uh-huh. Meg vagy biztos, mert akkor lapozok. Szóval, ha még valahol elmaradtál, akkor fordítok rajta egyet. Én lapoznék, te hogy érzed? Megvan ez a típus? Hát persze. És egyszerűen nem is. És nem érted. És nem, és akkor te ilyenkor legszívesen tényleg azt mondod, hogy egyszerűen mit szólsz hozzá, hogy hallod, és nincs ott a böde a válogatottban. Hát nem, te szarás. Nekem volt olyan, hogy megkérdeztem, hogy lapozhatok-e. Hát ez velem konkrétan megtörtént, hogy ültem, olvastam, én nagyon szerettem, akkor igen, élet és irodalom, meg ilyen hülyeséget olvastam, mert nem hülyeség. Jaj, hogy kell megbántani egy újságot? Ilyen baromságot, tehát az élet és irodalom, hagyjál már baromságaitat. Nem, akkor nekünk az nagyon sokat kellett ilyeneket olvasni, most már kevésbé forgatom, de élet és irodalom, és konkrétan úgy esett bele egy publicisztikába az első oldalon, tényleg a Medgyessynek a publicisztikájába, hogy úgy érezted, hogy csorog a nyála, és nagyon élvezi, amit igen olvas. És akkor muszáj volt tényleg megkérdezni, hogy miért nem csináltad azt, hogy lapozhatok-e? Csak azt kitéped, és odaadod neki, tessék. És nem dőlt feléd, amikor már másik oldal volt, amikor egy picit gyorsabban haladt, mint te, és ő már a másik oldalon volt, és elkezdett dőlni befeléd, hogy mindent el tudjon olvasni. Nekem volt olyan, hogy odaadtam a Nemzeti Sportot, amikor leszálltam. Fogtam, és ízét, és odaadtam. Nekem már úgyis megvolt magam, meg mondom, csak a felénét. Hát mi lenne, már ő kérne meg, hogy ne haragudjon, nem lapozna, nem haladni. Nem, visszalapozni egy pillanat, mert nem tudtam elolvasni a végén. Na, drága hallgatók, tessék egy kicsit panaszkodni, jó? Kinek milyen utas típustól van herótja?
kit kitől ráz a hideg. Panaszkodhatnak egyébként nekünk nyugodtan. Mazdagyvezetők is, hogy milyen utas típusokat is. De tényleg mazdagyvezetők, buszvezetők, metróvezetők, kallerek, hogy milyen utas típus van, és ki az, aki a számukra legidegesítőbb, jó? Nyugodtan, annyiszor bántottuk már őket, hogy most ők is nyugodtan panaszkodhatnak egy kicsit, hogy milyen idegesítő utas típussal találkoznak. Ajtóba megállós például. Ajtóba megállós, igen. Azt tényleg, és tudod, látod, hogy nem száll le. Igen. Nem? Tehát nem azért állott, mert a következő leszállok. Nem fog elérni, tényleg. Itt mindenki le akar majd szállni. Senki nem itt él a metrón, mindenki le akar majd szállni, de bent üres a metró. Tetszik érteni, ugye? Ez a klasszik, tényleg belül üres, az ajtónál igen, pedig már nem mindenki tudsz beszállni. Igen. Jó, úgyhogy várjuk az SMS-eket, 3:30, 4 perccel, jövünk Ákos híre után. 3:48 lesz, pontosan 4 perc múlva. Itt vagyunk újra, és hát rossz hír azoknak, akik szeretnének bejutni a gatyámba, hogy van a feleségem. Hogy ma itt van a feleségem, de hogy itt a nejem, gyerekek, itt a nejem. Holnap Laci lesz, úgyhogy csak a szokásos alkoholtízig gyert. Nem, a körforgalomnál Oson, de nem ezt akarom mondani, hogy Oson. Szerintem maradhatnék volna még Szabin. Igen, nem jut eszembe elneve. Ja, igen. Akkor szoktuk éneket holni, amikor másnap megyünk Szabira. Ezek szerint megint nem tudok valamiről? Ki Oson az Oskamnál? Nem, Pilisvörösvár, hogy elkészült a körforgalom, de be van állva a 10-es út. Miért? Hány körforgalmat építessünk oda? Mit csináljunk még? Ne álljatok be, ne lassítsatok, ne fékezzetek senki kedvét. Miért van megint beállva? Körforgalom. Fölöslegesen építettük oda azt a körforgalmat? Most kicsit az autósokat csesztetett, hogy nem tudják használni? Nem értem a probléma okát, hogy megoldódott, építettünk oda egy körforgalmat. És most mégsem sikerült megoldani. Most mit csináljunk? Beszélgetünk erről a körforgalom térről, csak tényleg egy mondat. Nálunk ott a környékünk, a Gidicetérnél van egy jó kis körforgalom, hogy leragadjuk a részletekről, nem írtam a nevet, jó, Gidicetérnél, egy körforgalom következett, tapasztaltuk bele, valamelyik nap mentünk arra, de a svájci rendszámú négykarikás autó, meglátja. Igen! Így van. Igen? Így van. A Lancia. És jöbről. Nem, én a Lancia nem szeretem. Jönnének be, csinos fiatal lányok, letekert ablak, két szökelány ül benne az autóban, előttünk lévő svájci rendszámú négykarikás BMW. Igen. Megáll a körforgalom, hogy beengedje őket. Te hogy értitek? Udvarias. Na, menjen a jó. De miért? Bement a körforgalom. Bement a körforgalom, és a becsatlakozó. Nem lelassít. Beenged. Megáll, két szőke csaj. És beengedte jobbról őket, akik akartak bemenni. Így van. Hát lelkes volt. Nagyon lelkes volt a Molinak a reakciója benne. Hát most csajozzál már! Egy körforgalomban megállni, jobbról beengedje valakit, az elég meleg. Lehet, hogy náluk nem úgy van, hogy annak van elsőbség, aki bejön. Nem, annak van elsőbség, aki szőke. Nem, most jó csajok voltak legalább? Na tényleg, milyenek voltak a csajok legalább? Őszintén. Nekem már minden jó. Az is igaz, gyerekek. A tikorotokban én ezt már abszolút megértem. Közel az 50 felé, ezt már megértem. Már örülünk mindennek. Mindentől boldogok vagytok. Na nézzünk gyorsan még egy-két közlekedést, mielőtt folytatnánk a témánkat. Ugye idegesítő utitársakról beszélgettünk, mert hogy egy internetes portál összeszedte a stewardessektől a legidegesítőbb utastípusokat. És hát arra gondoltunk, hogy azért ezt bővítsük ki, mindenki kicsit morgolódjon, ha már úgyis itt a szeptember, hogy kit melyik utastársa idegesít leginkább. Csak előtte van még egy-két friss közlekedésünk, még mindig óriási a dugó az M1-esen, úgyhogy próbáljátok kerülni. Soproni határátkelőnél körülbelül 3 kilométeres a dugó, osztrák oldalon szedik ki a furgonokat és a kamionokat, óvatosan vezesse mindenki, Horgász Peti küldte nekünk. Solymánnál áll a sor, igen, ezt mondtam, M7-es 20-as kilométertől befelé dugó van, és ezt többen írták, igen, majdnem egy órája jövök befelé az M7-esen, hatalmas a dugó. Na, nézzük akkor az SMS-eket, amik a témába jöttek, ugye idegesítő útitás, nekem azokból van elegem, akik a fülhallgatót nem ismerve 8000 decibellel hallgatják a mulatost, és közben a fél parfümös üveget magukra öntötték, amitől te már fuldokolsz. Ezt Ági küldte nekünk. Kihangosítós. Kihangosítón hallgatják a zenét? A telefon. Ezt nem ismerem, ezt a típust. Ennyi, és akkor így nyomja szépen, és úgy gondolja, hogy ő ad a többieknek, és abból azért... De miért nem tesz be egy fülhallgatót? Mert ez az nincs neki. Mert nem tudom, ezt én sem értem egyébként, és kifelé szól, mert van, amikor egyedül is ezt csinálja. Az, amikor társaságban vannak, felszállnak fiatalok, és akkor hallgatnak együtt valamit. Okay. Mondjuk, de egyedül felszáll, és kirakja így a telefont, és akkor elindít, és hallgatod a kis grófot. De már kapaszkodik, és hallgatja a kis grófot úgy, hogy kihangosít. Igen. Nincs fülhallgatója.
És tudod, én nem láttam mindenki együtt hallgatja. Nem is ismerem ezt a típust. És mi az ideológia? Mert amikor te jártál, akkor még nem volt okos telefon. Hogy honnan ismerted volna? Meg hát akkor kis walkmanedet. Bedugtad, vitted a kis fülhallgatódat, két vartállamet. Az is megvan, az is megvan. Az a típus, aki fölrakja a fülest, tehát rajta van. De gyakorlatilag olyan hangerő hallgatja, hogy mintha nem lenne rajta. Na és azt sem, hogy egyikkel kapaszkodik, másikat így tartja maga mellett, és akkor szól ki belőle. Ezért jó muzsika, és mindenkinek hát gyorsabban van. Egyébként meg nem zenei így. Én ezt bírom. Sezámmal, vagy nem tudom, hogy a Spotify-ból te letöltögetsz itt magadnak. Érted, nem magának, mindenkinek. Ez egy szolgáltatás részén. Nagy klasszikus dohányos befelé fújja a füstöt, amikor fellép a járatra. Azt az ember nem is érti. Még egyet beleszív, igen, és aztán az autóban vagy a buszban fújja ki. Sokat utazom vonaton, az volt a legrosszabb, mikor a mama az unokáját lefektette mellém, de a lába felé nézett, végig rúgdosott, aztán szóltam, és elmentek. Ezt szerkezte nekünk. A legidegesítőbb utastípus például az a telefonáló, akinek az egész életét és az összes problémáját megismered egy út alatt, na meg az órát kifújni képtelen szipogó gyermek. Az is kemény egyébként, mikor a gyerek nagyon szipog, az valóban tud idegesítő lenni, igen. A telefonos az akkor jó, bocsánat, amikor még el is mondja, hogy figyelj, itt vagyok a buszon, nem tudok beszélni. Ja jó, mondjad, mert fontos. Uh-huh. És üvölt, és elmondja, hogy ő a buszon van, nem tud beszélni, de azért beszélgessünk. Igen, de ha még fontos lenne, de az a legjobb, hogy a Katikám! Ezer éve nem beszéltünk egymással. Igen, tényleg? Istenem, megint. Pont ráérek! Hát pont a Lacinak a születésnapján futottunk össze Győr-Szent Ivánban, nem emlékszem. Ma este megint elmormolok 100 ómanit, és ezerrel nem tudom. Mantrát, hogy van autóm és jár, nem kell tömegközlekedéssel járnom. Úristen! Várjál, nem hallok rendesen! Mondjuk 10 év és te is így fogod tolni. Mert nagy a túl jól hozott. Itt szerintem jó úton haladsz e felé. Sokszor hallgattam már. Távolságbuszon bealudtam, és amikor felébredtem, egy kendős néni ült mellettem egy édes kis kosárkával, gondoltam, megy a piacra, nos ment is, csak eladni, ugyanis egy csirke kinézett rám megvetően a kendőcske alól. Én ezt imádom. Szívrohamot kaptam, mert félek a madaraktól. Én ezt imádom. Én ezt nagyon szeretem, ezt a vonalat. A csirkét. Na, amikor megjelenik melletted egy dédis, ott van bent a kosárba, és ilyen, hogy a krumpli hálóval le van fedve a tetele, és csak eljön, hogy nehogy izéti, és akkor tudod, néznek ki belőle, hogy a tyúkok, és itt tudod, hogy minden. Nekem az valahogy bejött, nem tudom. És először azt hiszem, hogy rosszul hallottál, nem? Elnézést, mit tetszett? És rájössz, hogy nála van. Mondjad, Anna. Jó reggelt, sziasztok. Nekem is van kettő, akit imádok. Muszáj hozzászólnom, hiszen hát én is BKV-zom ugye minden nap. Amikor szeretnék kiszállni mondjuk a metróból, de ő már száll befele. Uh-huh. Klasszik. Hát ez mint a lift, ugye? Bármilyen szállodában. Te nem gondolja a hülye, ez, hogy a lift azért van, nem, hogy először megérkezz vele, nem azért, hogy te egyből beszálljál, igen, ugye? Tehát nem tehát, hogy embereket szállít, nem csak téged. Igen, ez egy alaptípus. Abszolút. És akkor küzdelem van. Ő igen, jön, feszül befele, te picit nem jön zavarod, kifele. Picit zavarod őket a kiszállásoddal, igen, a beszállásra. Hát igen, igen. És akkor szoktam szólni, hogy klasszik, bocsánat, de szeretnék kiszállni. Én meg szeretnék beszállni. Hát ő már megy a helyre. Ő a helyvadász. Tehát ő az, aki le akar ülni, mert konkrétan 4 percet kell majd a metron töltenie, és nem bírja kiállva, ugye? És általában nem a legidősebb. Azért a nyuggerek is keményen nyomják. Tudnak menni. Azért kemény arcok, nagy harc van. Nagy harc van. Csak felállás tudod, miért lehet ütni? Járókerettel tudod, miért lehet ütni, hogy megy fölfelé. És mi a másik? A másik, amikor van egy mondjuk egy nagyobb táska valaki mellett, és nem a földre helyezi a lábához úgy szépen szorosan, hanem oda teszi maga mellé. És mondjuk szeretnél mondjuk leülni. Mert csak teszed le a földről a táskát, hát koszos lesz. Na hát ez az. És akkor tudod, mondjuk utazol egy tömött metróba, és szeretnéd mondjuk leültetni mondjuk a gyereket, vagy uram, bocsánat, én szeretnék leülni, és mondom, hogy ne haragudjon az ölébe venni esetleg a táskát. Nem. Ez igen, ez te mindig találkozol ilyen, ez neked a fétis, igen. Mondtam, hogy oké, jó, hát akkor mondom, jó utat a táskának. És nem ültél rá? Nem. Hát én mégiscsak olyan drága volt. Belőle úgy kinézem, hogy felkapod a földhöz vágod, és leülsz egyébként. Hát nem. Tehát ott egy idő után elborulsz. Következő megállónál egyébként leszállt, és akkor le tudtunk ülni, semmi probléma. De ő a táskát utaztatja. Te olyan leszel, mint a Michael Douglas az összeomlásban egyszer csak a nőben. Egyszer bekattansz. Van rá esélyem. Bemeteg egy gyors étterembe, és nem úgy fog kinézni a hamburger, ahogy a képen. És nem kapsz reggelit. Nem kapsz reggelit. És amikor megállsz például az ajtóban, de a másik oldal nem az az oldalon, ahol nyílik az ajtót, tehát igazából nem zavar senkit. És megjelenik az a típus, aki beáll eléd, háttal neked, és ami nem látok, amit nem látok, az nincs alapon, elkezd nyomulni feléd úgy, hogy kapaszkodik, igen,
és beszorulsz oda az ajtók meg a székek közé úgy, hogy gyakorlatilag esélye sincsen arra, hogy bármilyen irányban meg tudjál mozdulni, de tudod, és így nyomul rád. És basz, közben meg annyira látlak, ahogy mindig beszorulsz, melléd ülnek, rád ülnek, két ember bedarál, ott állsz középen valahogy. De, Jani, igen, nagyon lát, mert ez azért a ferites talkatában például nehéz megcsinálni. De téged szerintem egy-egy reggelen ilyen miszlikekre szednek. Tehát állsz ott a kis hátitáskáddal, a baseball sapkáddal, hát ez szerintem ott téged bedarálnak. Én a metrón mindig keresem azokat a helyeket, ahol a legkevésbé vagyok útban. Na és ezzel pont beiszol, hogy szorítod magad. Igen. Ennyi. Majd átvesszük, Jani, ezt megmondom a leckét, hogy mit, hogyan kell. Én nem vagyok egy olyan nagy testalkat, mint a Feri, de hely van körülöttem. Jó, de neked az aurád olyan. Így van, pontosan. Úgy kell nézni. Így van. Megteremtette magadnak a helyet. Tudsz úgy nézni, hogy nem akarok élni. Így van, majd átvesszük, Jani. Meg ez a The Moszkva, amit használ. Krásznaja Moszkva. Krásznaja Moszkva. Igen. Az népnevelő mamák, akik nem bírják megállni, hogy a boldog szórakozott iskolásokat ne utasítsák rendre. Sugárzik a szigor, és a rend az arcukról. Imádják. Kaptuk SMS-ben. Igen. Aztán nézzük még, hogy milyen SMS-ek vannak. Azt mondja, hogy legidegesítőbb a nyanyatankos néni, aki reggel 7:30-kor panaszkodik a buszon, hogy ez a sok diák már megint miért ezzel a busszal jár, miért nem mennek az iskolabusszal. Ez a típus a busz megállóban még sántít, de amint felszállásban fénysebességgel száguld az ajtóig. Dóri küldte nekünk Győrből. Múltkor egy férfi lecsókolbászt eszegetett az 50-es villamoson az előtte lévő szacsorból, a hosszú körmével pucolgatta, majd mikor végzett a retkes hosszú körmély alól, eszegette ki a maradékot. Jaj. Remélem, vizuális típusok vagytok. Sajnos az. Ezt Anita küldte nekünk. Igen, az a telefonáló, aki az egész életét és az összes problémáját megismered egy út alatt, ahogy mondtunk. Aztán azt mondja, hogy leszállás előtt két megállóval már izgulós. Egyébként láttélek. Most kell. Mozgolódik. Mindjárt leszáll, de még nem indul el az ajtó felé. Szatyrot vádliba benyomót nyugdíjas, illetve ajtónyitás után egyből feltolakó ülőhelyért harcoló. Igen, van a fölfelé menő, de a lefelé menő az is jó. Meg amikor látja, hogy te is felállsz például a buszon, ahol ugye középen nincs olyan sok hely, ülsz mondjuk a negyedik széken, és a mögötted az ötödiken ti egyszerre felálltok, és elkezd lögdösni előre, és mondod, hogy higgy el, hogy azért álltam föl én is, mert le akarok szállni. Akkor menjen előre! De nem tudok, mert előttem állnak. Kazi írta nekünk, engem mindenki zavar, aki büdös. Kazi, adjuk. Hát igen, ez egy akut probléma. Na igen. Az új vonatokon nincs semmi intim szféra, egy tér az egész, a Váci vonalon öregasszonyok perlekedését voltam kénytelen hallgatni. Geri küldte nekünk, köszönjük szépen. A legjobb, amikor a fiatalkorú nem adja át a hét a nála jóval idősebb személynek. Azt mondja, a négyes villamoson a múlt héten a csávó rövid naciban kilógó herékkel ült. Istenem, és te utána leülteted oda a gyereket, esetleg te is leülsz, ugye? Hogy miért kell kezet mosni, ha az ember hazamegy? Igen. Ki tudja, mit fogsz megvilágosan. Ja, és hát így csak mondom, hogy azért nagyon sokan csinálják azt, hogy mielőtt leülnek, főleg idős nénitől lehet látni, hogy így a tenyerükkel lesöprögetik. Na, hát. A here. Bizony. Annyi év után újra herés lesz a kezük. Na játszunk Oven bácsival és Bernu nénivel már is. Nem gond, ha nem vágod a pároloktató bináris nyelvét. De ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakok vidám szomszédai. Oven bácsi és Bernu néni a párafarm csalogányai. Halló, jó reggelt! Sziasztok! Kinga, hello Kinga! Honnan hívtál minket? Hát most éppen a Csepeli hívra. A Csepeli hívra? Zögykölődsz befelé már munkában? Már munkában, igen. Mit csinálsz? Hát most éppen titeket hallgatlak, normál helyzetben menekülök és olvasok. De hogy milyen foglalkozásod, úgy értem? Ja, bocsánat, pénzügyes vagyok. Pénzügyes vagy. Uh-huh. Jól van, Kinga, mutatjuk, mit csinál Oven bácsi Bernu néni, jó? Figyelj! Rendben. Ülnek ők is valamin. Aha. Füvet vágnak, lehet. Az biztos, hogy motoros. Igen. Na, ez egy sorozat? Sorozat lesz, figyelj! Ajajajajaj. Hát van egy tisztem, de még egyszer azért meghallgatnám, ha lehet. Mutatjuk, figyelj! Jó hosszút adunk, mert nem könnyű. Egészen véletlenül nem kedvenc onéletredesünk.
Micsoda, nem kedvenc? O'Neill, ezredes? Jó helyen kapiskálsz. Figyelj, én ebben egy rohadmányos részt nem láttam soha, úgyhogy nekem fogalmam. De jó neked, ugyanis, hogyha ez az a sorozat, amire én gondolok, akkor én sokkal többet láttam belőle, amit szerettem volna. Kérdez mert rá. Egyébként... Akkor mond. Csillagkapu! Csillagkapu! Hey. Egy részen láttam ebben. De a mozifilm az megvolt. Hát... És mi anyukát szereti azért kell nézni? Nem, igazából az az érdekes dolog, ha én egyébként már-már rühellem az egészet szó szerint, nekem két komoly apasim is imádta ezt a sorozatot, olyannyira, hogy az exem ő konkrétan próbált meggyőzni, hogy nevezzük már a közös gyereket Silknek. Ő már-már kicsit túlzásba is vitte szerintem, de ha ez ment a tévében, akkor kikapcs, megarcs és csak ebben. Tehát, hogy így. Hmm. Én egyrészt nem és láttam. És valamilyen testrészed, amit csillagkapuként emlegetett valamelyik ex? Akar. Egy másik dimenzióban. Átrepítetted őket. Csak nem egészen ilyen, de igen. Az eredeti mozifilm egyébként a Kurt Russell és szerintem tök jó volt. Igen. Nem volt szerintem rossz egyébként a sorozat sem, tehát valószínűleg nekem már azért van herótom tőle, mert minden részt ezerszer láttam, és ez a sosem nézett, de már annyiszor ment, hogy már konkrétan tudom, hogy mi történik. És most már úgy keresel magadnak pasit, hogy szereted a csillagkaput? Igen. Akkor nem. Nem, az a baj, tudod, hogy én eléggé kocka beállítottságú lány vagyok, ezért nyilván valami ilyesmi pasi kéne mellém, és valahogy a kockák bírják ezt a csillagkapu sorozatot, úgyhogy szerintem nem fogok megszabadulni tőle, tehát... Igen, lehet a következő is nézni fogja. Kinga, köszi a játékot, puszilunk, küldjük az ajándékcsomagot, ügyes vagy, nem volt könnyű. Köszönöm. Ciao. Hello. 6 perc, kérem, 4 perc múlva megtanulom az órát már, hiszen kezdődik az iskola. 4 perc múlva pontosan, 8 óra jövünk a hírek után. Uraim, öveket becsatolni, hangerőt feltekerni, elindul a show, amelyre az ország ébred. Jó reggel! Morning Show! A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. 8 óra után vagyunk 8 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek. Hát igen, elkezdődött a hét. Mindenki búcsúzik a nyártól, ja. A nyár is búcsúzik tőlünk, hétközepén már csak 22 fok lesz, vizionálhatjuk a munkát, az iskolát, és lassan a kellemes ünnepeket táblázunk. Nem már. Te jó lesz. Bizonyám, szerintem egy hónap is meglátjuk őket. Én már gyűjtem azt taniolt a dióra. Csak mondom egyébként, hogy most valaki írta egyik kedves hallgatónk, hogy Jani, hagyd már abba a csörgést, hallgatnám a híreket, az nem én voltam. Ha nem. Imádom mindig, amikor ezek a sztereotípiák beépülnek a kedves hallgatóknak a tudatába, és onnantól kezdve mindig azt bántják, akivel egyszer-kétszer maximum előfordult a dolog. Minden nap egyszer-kétszer. Persze. Hát megszólalásonként egyszer-kétszer. Igen, bárcsak egyszer-kétszer. Zörögnél papírra. Itt is érzitek az iskola kezdést? Hogy más ez a nap, mint a többi. A holnapi lesz más. Az meg aztán pláne. A mai még azért egy ilyen visszafogottabb, még be lehet szerezni minden, de érezzük. Igen. Nagyon komolyan más. Érezzük. Más. Van, aki örül neki, hogy végre sulik, nincs itt otthon baj, a gyerek. Itt nincsenek új csajok, meg itt már nem gömbölyödik senki. Hol? Jelenleg Max Feri. De az most meg nem olyan érdekes. Amikor forgat, akkor mindig fogyni szokott. Igen, kicsit én is belegondoltam, hogy igen. Igen. Ez volt a legjobb hír, hogy esetleg láthatunk egy 10 kiló mínuszban. De tényleg, egyik kötőnknek sincs jó melle, semmi kötőknek. Bár egyébként neked nincs olyan rossz mellett. Gyere, fiú, bújj ide. Figyelj, veletek egy szünet után találkozni. Az én bimboimmal kiegyezni. Veletek egy szünet után találkozni nem olyan izgalmas, mint régen az iskolában. A szünet után találkozni az iskolás lányokkal, osztálytárs csajokkal. Hát itt így nagyjából ugyanúgy néztek ki. Plusz-minusz most éppen hol tart az ember. Nagyjából ugyanannyi. Na, azt is megtudom, milyen színű pólóban leszem, mi lesz rajtad, rajtam is mi van. Tehát, hogy így... Kb. Ennyi. Kire vársz? Kit szerezzünk meg neked, akit nem láttál mondjuk egy negyed éve? Na, mondj egy nevet. Mondj egy nevet. Nagyon távoli múlt volt, tényleg. Akire kíváncsi vagy. És na, milyen, most milyen nőt? Az általános iskolából, vagy a középiskolából, aki miatt nagyon izgatott volt. Tehát tényleg, csak most egy nevet. Nem tudjuk beazonosítani, ő neki lehet, hogy jó lesne. Józsi. Horváth Józsi mindig annyira jól nézett ki szeptemberben, mikor kigyúrta magát. Nem tudom, sok volt, nem emlékszem most így konkrétra.
Igazából gimnáziumból, vagy honnan? Aha, aha. Na, akire így vártak tényleg az őszt. Hogy vártam én mindenkit, tehát én ott még nem annyira csajoztam. De neki cserültem, ha valaki így rájú, félrelökött. A véletlenül hozzám, ért. Menj már épp, Bale! Menj már épp, kis pis is. Jönnek a negyedikesek, ki meg álltam ott a folyosón. Szóval nem emlékszem, nem emlékszem. Biztos voltak jó csajok nálunk is. Egyébként a mi osztályunkban kevesebb volt. Az A-ban voltak inkább. Én B-s voltam a gimnáziumban. De megint álszenteskedj, mi lesütött szemmel jártad végig a 4 évet? De vicc, ezt fal mellett. Hogy is, mindenkit elkaptam. Hát 15 évesen akkor még nem csajoztál. Hát ez más volt. Hát te nem, de azért 15 évesen már oda-oda sem dörögtünk. Jó, de a szemed biztos sok mindent átél. Hát a szemem és a kezem, igen. De hogy te 14-15 évesen, akkor azért még nem nagyon csajoztál. Mostani fiatalok már sokkal korábban érnek, érettebbek, gyorsabban fejlődnek. 14-15 évesen már a fiúk is csajoznak, csajok is pasiznak. Akkor még, akkor még egy 14-15 éves srácnak még nem mindig volt barátnője. Egy csinos tanárnő. Az volt. Több is. De most azzal nem tudtam mit csinálni. Nekünk is volt, emlékszem. Mi volt? Zsuzsa néni. No. Gondolj egy számra. Te mi varázslás órát? Kettővel. Ez milyen óra volt ez? Adj hozzá 30-at. De Zsuzsa néni csámcső volt? Szorozd meg 4-gyel. Mennyi? Ez volt? Hát, mondjuk ettől nem jönnek izgalommal. De ő iszonyatosan jó fej volt, és mindig ez. Bármikor találkoztunk én. Mondom egy számra. Így jól, beszélt, és nem rá volt a gerjedre. Dehogy voltam, nem. Most akik ismerték Zsuzsanét, azt tudják, hogy nem. Nem gerjed. Nem, de végtelen jó fej volt. És mindig ez volt. Nálunk nem voltak csinos tanárnők, sajnos. Hát, szerencsés voltából. Nekünk csak 1-2 volt, igen. Na nézzük a közlekedés híreket. Az M7-es felújítása miatt 7 kilométeren keresztül állunk egy helyben. Tárnoktál van a sor vége. Tárnokért 20 perc. Gratulálok, írja egy hallgató. Nem működik a jelzőlámpa, laki egy halászteleknél, az M0-ás felhajtónál óriási a dugó ott is. Ezt Roli küldte nekünk. Aztán Szentlőrincen baleset a felüljáron, teljes út zár, Rumc Ice írta nekünk, Rumc kötője Ice, nagyon jó, igen. M7-es Érdi sor vége 25 km után, hurrá, Zümi írta nekünk. M1-es dugójában állok Ausztria felé, és egy pozitív dolog van benne, hosszabb ideig hallgathatom a kedvenc reggeli rádió műsorunkat. Imádlak benneteket, Zsú, küldte nekünk. Muki vagyok, kamionsofőr, most léptem határt Mosonmagyaróváron Ausztria felől, és 31 kilométeren keresztül tele a két sáv Ausztria felé. Újra leereszkedett a vasfüggöny. 31 kilométeres dugó. 31 kilométeres dugó. Aztán holnapra jössz ki. És ha abba beleállsz, ott se kisebbe. Tehát az vége van. Tegnap volt egy 8 kilométeres dugó az M7-esen egy baleset miatt. Hát az ehhez képest... És akkor lemész, átmész valamik másik határon, de hát akkor nyilván hát, azt hát, ha már állsz a dugóban, akkor már nem mész sehova. Hát mögötted áll 3 kilométeres sor, ott azért már nagyon nem mész sehova. Borzasztó. Hát mit tudom én, valami jó számot majd küldünk. Az osztrák oldalon állóknak a Falkót. Például igen. 10-es út megint beállt, nem tudtam, mi hiányzik. Kitartást és szép napot mindenkinek. Ezt Bumi küldte. Nekünk Pilisvörösvárnál van a sor vége. Jók vagytok. Norbi küldte nekünk. Na, mi pedig fölhívjuk az egyik kedvenc riporterünket, aki nemrég jött haza, és menekült ügyről tudósít éppen. Novák Andrásról van szó, róla ugye tudni lehet, hogy mindig a világ egy-egy érdekes vagy izgalmas helyére látogat el, és... Általában nyaralásnak álcázza, mert viszi magával a feleségét, és csak aztán rádöbben 2 hét után, hogy az Andris nincs mellette. Igen, általában a kamerával járja, igen, a környéket. És általában lőnek, ahova mennek. Tehát az nagy nyaralásnak nem nevezném. Igen, és hát ő ugye menekültekről forgatott, ami abszolút aktuális, naponta hall az ember híreket, ma már nem múlik el, nem, hogy egy nap, egy óra sem, hogy ne hallanál, vagy egy rémhírt velük kapcsolatban, vagy egy olyan hírt, ami az embert megrázza. Most ugye hát az elmúlt napok egyik legszörnyűbb híre volt az a kamion, amit Ausztriában találtak meg magyar rendszámmal. Több mint 70 halottal. És azt látjuk, azt halljuk, hogy egyelőre nem, hogy megoldás nincsen, ez az ügy és ez a kérdés egyre csak fokozódik, mindenki tanástalanul áll, próbál valamit kommunikálni, de azoknak, akiknek kommunikálni kellene valamit, ott is azt érzed, hogy káoszon, és mindenki össze-vissza beszél, hát és nem látszik a megoldás. A legijesztőbb az egészben, hogy a szakértőktől azt hallott, hogy nem, hogy egyelőre nincs megoldás, hanem azt mondják már egyre többen, hogy nincs megoldás. Hogy nincs megoldás, miközben arról szólnak a hírek, hogy Magyarországon túl pedig egyre nagyobb hullám érkezik, és már látszik többek között a szerb-macedón határon is, hogy egyre több ember érkezik, egyre több család, egyre több gyerek, és
nincs ember, aki megállítaná őket, aki kezelné ezt a helyzetet, és nincs egy közös európai fellépés még mindig. Ugye az országokra van bízva, hogy ki hogy reagál erre. Bár nagyjából kis túlzással. Hogy a tél meg fogja állítani őket. Hogy hát, a tél megállítja őket, igen. Aztán jön a tavasz, és újraindul, és kezdődik az egész. Igen. Na, itt van velünk Novák András. Hello András, jó reggelt kívánunk, ciao. Sziasztok, jó reggelt, sziasztok. Hello. Szia. Hello. Na, te hol is forgattál most egészen pontosan? Hát lementünk egészen Görögországig, mert ugye az volt a lényeg, hogy megmutattuk, hogy amikor már elhagyják a Közel-Keletet, Szíriát, akkor milyen irányba akarnak menni, illetve milyen irányt dolgoztak ki, milyen útvonalon jutnak el egészen Magyarországig, és hát természetesen az is érdekelt, hogy miért indulnak el, miért most indulnak el, mennyien vannak, hogyan kezelik őket a görögök, hogyan kezelik a macedónok, a szerbek, a rendőrök, a különböző segélyszervezetek, tehát minden teljesen komplexen szerettem volna átlátni, hogy mi történik, hiszen ebből készült a film. Sikerült? Átlátható egyáltalán a történet? Hát vannak az, hogy mi történik most ebben a percben, azokon a helyeken, ahol forgatunk a legfontosabb góc pontokon, tehát Gevgeliában, Tesszalonikiben, Athénben, Presevóban, azt meg Belgrádban, azt el tudom mondani. A mélyebb összefüggéseket, amit ugye ti is feszegettek, hogy mikor lesz vége, mi a megoldás, hát ez nagyon nehéz, mert egyelőre egy hömpölygő tömeget lehet látni, de tényleg az, hogy százak, illetve ezrek sétálnak át a búzakaláson keresztül, a rendőrök pedig asszisztálnak minden egyes határnál, hogy nyugodtan, békében át tudjanak menni a szöges drót mellett, és most nem a magyar határa célzok, hanem a macedon határa, de ugyanez a görög-török határon, hogy mikor lesz vége, és mikor állnak meg, azt nem lehet tudni. Az előbb beszéltem a Vikivel, ugye a szerkesztőtökkel, és mondtam neki, hogy 10 000 ember van most úton. Tehát ugye mi mindig arról beszélünk, hogy most megérkezett 1500, vagy megérkezett 2200, mindig a mekkora számokról van szó. Na de most éppen 10 000 ember tart Magyarország felé, és nincs vége, tehát ahogy ez a tömeg közeledik Magyarország felé, ez folyamatosan töltődik fel Ázsiából, Afrikából és a Közel-Keletről, tehát hogy vége láthatatlan. Afrikából nem felénk jönnek, nem? Nagyon érdekes volt, hogy most általában a menekültek 6-16%-a jön Afrikából, mindenféle felmérések alapján, és most már nagyon sok afrikait találtunk. Tehát amikor forgattam Lampedusán egy hónappal ezelőtt, ugye Olaszország legdélebbi szigetén, oda csak afrikaiak mennek Líbián keresztül. Most azt láttam, hogy egyre többen jönnek Kamerunból, Gabonból, Eritreából, Szomáliából, Szudánból, Nigériából, és azt mondták, hogy hallották, hogy most nagyon sokan mennek, hallották, hogy Németország befogadja őket, és egyre többen vágnak neki. Természetesen az ő költségeik sokkal többe kerülnek, mint amennyit például a Szíriából érkezők fizetnek. De ők nem Olaszország felé mennek? Tehát ők is inkább kerülnek erre Magyarország felé, mert mi könnyebben áthaladhatóak vagyunk, mint az olaszok? Hát ugye, amikor ők megkapják az útvonaltervet, illetve letöltik az internetről, illetve Facebookon, ismerősökön keresztül, interneten, hogy merre induljanak el, ugye ez a két lehetséges útvonal van, Törökországon keresztül illegálisan átjutva, és ugye ez az első nagy lépés, a tengeren átjutva a görög szigetekre, és utána Európa felé, vagy eljutni Líbiáig, és Líbiában egy ilyen lélekvesztő bárkába, vagy gumicsónakba eljutni Lampedusáig. Ugye ez a két kritikus, ez a legdrágább, ez a legköltségesebb útja bejutni Európának, és ez a legveszélyesebb. Itt halnak meg a legtöbben. Ugye most megint Lampedusánál, az olasz partoknál megint meghaltak, azt hiszem 40-50 ember, hát a görögök most mesélték, több mint 300 most már az áldozatok száma, akik vízbe fulladtak, és egy nagyon kis távolságról beszélünk, tehát Izmirből, illetve a török partukról eljutni Kosz-szigetére, vagy Lesbos-szigetére, pár 10 kilométerről van szó, de mégis annyian zsúfolódnak bele, az embercsempészek nem törődnek ezzel, emellett rengeteg pénzt kérnek az emberektől, tehát 500 és 1000 euró per fő azért, hogy elvigyék őket a görög szigetre, onnantól már igazából nincsenek költségeik a menekülteknek, szóval itt a legkritikusabb a helyzet ezeken a tengeri szakaszokon, és akkor mérlegelnek, hogy akkor elindulnak Észak-Afrika irányába, Líbia felé, ahol azért még mindig háborús helyzet van, az embercsempészek rettentően kihasználják őket, és Líbia partjainál, tehát Tripoliban rengeteg, tehát ott ezrével várakoznak arra, hogy elvigyék őket, erre egy külön iparág, erre egy külön maffia épült fel, hogy ezeket koordinálja. Állítólag az afgán maffia keze van a történetben, és ugyanez hasonló a történet, akik Közel-Keletről jönnek, ők pedig ugye Görögországon keresztül jönnek, tehát az afrikaiak mérlegelhetnek, hogy melyik utat választják. Ami nagyon fontos szerintem, és ugye végigjártad ezeket a határországokat, hogy az ottani hatóságok és a rendőrök például, meg a határőrök, azok hogyan állnak ehhez a sztorihoz? Ők azt mondják, hogy menjetek tovább Magyarország felé, gyorsan hagyjátok el Görögországot, te ezt tapasztaltad inkább, vagy van ott is valamiféle védvonal, amivel szeretnék őket megállítani, vagy ez a legfontosabb nekik, hogy oké,
ki, hogy bejöttetek, csak menjetek nagyon gyorsan tovább. Mert én most egy kicsit azt érzem, ugye, hogy az a ez a keleti rész, ez nem akarja őket megállítani. Igen, mert egyelőre ugye a macedónoknál volt egy olyan periódus, amikor nagyon keményen léptek fel, aztán pedig mintha feltették volna a kezüket, és azt mondták volna, hogy akkor menjen mindenki. Ez pontosan így van, Feri, ahogy mondott, tehát az a verzió, hogy nem akarják megállítani őket. Tehát tulajdonképpen a menekültek útja onnantól kezdve, hogy bekerülnek a görög földre, és ez jelenthet egy szigetet is, vagy mondjuk Thesszalonikit vagy Athént, onnantól kezdve nekik szabad útjuk van. Soha senki nem állítja meg őket. Az első igazi olyan stop, ahol őket komolyan ellenőrzik, az már Röszkén belül Magyarországon. A rendőrök semmi más nem csinálnak, csak koordinálják, tulajdonképpen olyan, mintha forgalomirányítók lennének. Ez van Görögországban, a macedon oldalon, illetve a görög határnál, a macedon a szerb határnál, ugyanez Belgrádban. Megvan az útvonal, tehát ahol gyalogolniuk kell, ott ki van taposva az ösvény, ahol buszokra lehet szállni, ott megvan a busz megálló, szó szerint busz és vonat megálló, és a rendőrök semmi más nem csinálnak mindenhol, csak mondjuk felhúztak egy kisebb kerítést, hogy itt vannak a táborok, itt vannak a sátrak, itt lehet megpihenni, hiszen azért egy hosszú útról, tehát egy majdnem 2000 kilométeres útról beszélünk Dél-Görögországtól Röszkéig. Vannak ezek a megállóhelyek, ezekre a telepekre ráültek mondjuk a segélyszervezetek is, talán ennek köszönhető, hogy az úton nagyon kevesen halnak meg, és nagyon kevesen sérülnek meg, mert folyamatosan önkéntesek, Vöröskereszt, az ENSZ, és még rengeteg szervezet segíti őket, de a hatóságok mindenhol csak tolják tovább őket, tulajdonképpen néma szemlélői és koordinálói az eseményeknek minden határon és minden országban. Mesélj egy-két emberi sorsot, hogy mikkel találkoztál, hogy a legszívfájdítóbb mindig az, amikor gyerekeket lát az ember, ugye 3-4 éves gyerekek itt csatangolnak, fogják az anyjuk kezét, ha szerencséjük van, még ott van az anyjuk, ha nem, akkor egyedül jönnek, vagy más családokkal, hát ez a leginkább megindító. Találkoztál ilyenekkel? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy csak ilyenekkel találkoztam. Tehát szörnyű azt látni, hogy menetelnek, és tényleg a búzamezőn, az erdőben, a töltésen át, és a kezükben van a csecsemő, az újszülött terhes anyákat láttunk, és ugye megpróbálod megkérdezni tőle, hogy miért indul el, de a válasz a legegyszerűbb, és ugye a menekültek 70-80%-a Szíriából jön, és ugye ott nem nagyon kérdőjelezheted meg, hogy miért jön el, mert ugye halljuk, hogy mi történik az ISIS-szel kapcsolatban, halljuk, hogy 4,5 millió, hát forgattam is, be is jelentkeztem hozzátok, emlékeztek a menekültáborokból, 4 millió ember van menekültáborokban, hát a 4 milliónak még mindig csak az 1%-ánál kevesebb indult el Európába, hogy megelégelte, hogy egy sátorban lakik, egy menekültáborban, és jobb életre vágyik Európában, tehát talán ők az érthető kategória, de azok a gyerekek, akikkel találkoztam, az tehát annál nincsen rosszabb, mint hogy az anyja, és ugye belegondolunk, hogy mi ehhez képest milyen körülmények között élünk, és ők egy darab nejlonszatyra tudnak hozni, illetve a karjában van a gyerek, és arra számít, hogy minden egyes megállónál majd ott kap gyerektápszert, és kap pelenkát, különben a gyerek nem eszik, ő nem eszik, nincs kicserélve a pelenka a gyereken, szóval akkor hogy fizeti ki az utat? Tehát van, aki a rövidebb úton jön és több pénzt fizet, illetve van, aki mondjuk sétál 3000 kilométert, mert nincs pénze kifizetni a rövidebb utat, nem? Vagy a gyorsabb utat? Általában, ha Görögországba már bejutottak, akkor most számoltam ki, kb. Olyan 150-200 euróból már el lehet jutni Magyarországig. Erre egy külön iparág épült, van, ahol taxik, van, ahol vonatok, van, ahol pedig buszok várják. Egy-egy busz út, vagy egy vonat út az általában 10-20 kötél 30 euróból megvan fejenként, és akkor ezekre az állomásokra, amit az előbb említettem, tehát mondjuk vegyük azt, hogy Szaloniki, Idomeni, az a határváros Görögországban, oda, mit tudom én, egy busz elviszi őket 15 euróért. Akkor évekig gyűjtenek azért, hogy el tudjanak indulni? Hát azért hát, van, amikor több 1000 euróról van szó, hát honnan van nekik erre pénzük? 5-8 ezer eurós árakat is szoktak mondani, gondoljatok bele, most beszéltem egy szomáliai fickóval, azt mondta neki, az egész családja dobta össze, eladtak mindent azért, hogy ő eljuthasson Európába, és ebből az egy útból próbálja majd, ha talál egy munkát, mondjuk dolgozik egy utcaseprőként, vagy egy gyors értelemben, akkor azt a pénzt hazaküldi, és abból majd 40 ember meg tud élni Szomáliában. Ugye ez a tipikus afrikai és ázsiai módszer, hogy a család összedobja, hogy elmenjenek. A másik a szíriai, hát Szíria azért nem volt egy szegény ország. Tehát ők a diktátor Bashar al-Assad elől ugyanúgy dugdosták a pénzt, meg rejtegették az aranyat, mint annak idején a kommunizmusban, vagy a Magyarországon, ugye a pár alatt volt a shilling, a márka, meg a dollár. Előszedték a tartalékokat, és mondom, Szíriából azért 1000 euró alatt el lehet
lehet jutni, tehát az nem olyan sok. Pakisztánban, Afganisztánban ugye sokkal szegényebbek az emberek, ők sok esetben rengeteget gyalogolnak. Tehát az orvosokkal pont tegnap reggel találkoztunk, orvosokkal ők mesélték azt, hogy volt olyan, aki bizony 2000 kilométert gyalogolt, és azért vitték el kórházba, mert dinnye nagyságúra dagadt a lába, mert neki nem volt ezekre a 20 eurós utakra sem pénze, tudta merre van az út, tudta merre van a vonal, és azt a buszútvonalat, amit más, azt a 3-400 kilométert, amit valakit levisznek mondjuk 2 óra, ő az gyalog tette meg ezt az utat. Vagy akkor egy mellékzőnyeket azért hagyd tegyem hozzá, hogy ha van ott egy család és egy embernek ugye megfizetik mondjuk így az útját, akkor ennek az egy embernek az esetében nem beszéltünk politikai menekült státuszról. Igen, mert itt ez egyértelmű, hogy azért jön ide, hogy munkát találjon, és hogy megkeresse ezt a pénzt újra. Igen, arról forgattatok, vagy ezt megkérdeztétek tőlük, vagy arra rájöttetek, hogy miért pont most? Ugye évek óta zajlanak azért ebben az országban háborúk, és olyan, mintha egyszerűen ütemtervszerűen egy fél éve, 3 hónapja, 5 hónapja, egyszer csak ez így megindult volna. Jöttek meg, jönnek évek óta, de nem ilyen nagy számban, és nem ennyien. Hogy ennek mi lehet az oka, hogy egyszer csak hirtelen, egy fél éven belül, 8 hónapon belül, egyszer csak ennyi embert indult el Európa felé? Igen, eddig is jöttek, ennek kb. 10%-a jött, hát ami igen, ugye nem egyszerűen. Ez nem tűnt fel, mert akár átjöttek röszként 10-20-an, kértek menedékjogot, berakták őket a táborba, utána Bicskére, utána kinyitották a kaput, szépen megszöktek, tovább mentek Olaszországba. Amikor Olaszországban voltam, azt mondták nekik, ez már 90 óta probléma, tehát oda már folyamatosan a 90-es évektől mennek az afrikaiak hasonló módszerrel. Persze megkérdeztem, és mindenkit, miért most, mi történt a menekült táborban, Szíriában az elmúlt fél évben, hogy most indultak el ennyien, mert hogy eddig néhányan döntöttek, és azt mondták, hogy egyszerűen elég volt. Én is nagyon nehezen akarom elhinni, hogy valamilyen hatás, vagy valami komplett szervezet hatására. Valószínű szájhagyomány útján elterjedt azt, hogy Németország, Franciaország, Olaszország befogadja a menekülteket. A legjobb példa erre az olasz példa, amikor Olaszországban forgattam a menekültáborba, vagy az olasz rendőrökkel, akkor azt mondták, hogy az természetes, hogy amikor ide bejönnek, akkor mi megpróbálunk nekik munkát találni, illetve megpróbáljuk őket elhelyezni, hiszen nem löthetik vissza Líbiába, mert háború van, és nem tehetnek velük semmi mást, mint hogy valamiféle befogad. És ugye ez akkor elterjed, tehát azonnal üzennek Facebookon, e-mailen, telefonon. De ez csak szájhagyomány útján terjed, vagy van valamilyen megfoghatatlan, nem tudom, propaganda, vagy bármi, ami azt mondja nekik, hogy induljatok el, mert nektek ott egyébként jobb lesz. Vagy csak hallják, hogy ez is ez kijutott, neki jobb, induljunk mi is. Ezt így picit nehezebb elképzelni. Hogy ez nem irányítottan zajlik. Én nem gondolnám, hogy irányítottan zajlik, exponenciálisan, ugye egy ember nem egyet hitt el, hanem 10-et, az beszél 10 másik ismerősével, és ezt elosztod mondjuk Afrikában 8-10 országra, a Közel-Keleten 2-3 országra, Ázsiában szintén 2-3 országra, és ugye ezek az országok, ellentétben Magyarország és az európai országokkal, ezekben az országokban 100-250 millió ember él, és ugye ha csak 10 ismerősének meséli el, hogy van lehetőség Németországban, és 600 euró vagy 800 euró a havi munkanélküli segély, akkor erre azt mondja, hogy hú, akkor én oda menni akarok, vagy befogadnak a táborba, és ott adnak nekem munkát Olaszországba, és felhív 10 ember. Tehát nagyon úgy tűnt, hogy amit én, amikor megkérdeztem őket, hogy azt mondják, hogy bizony ez szájhagyomány útján terjed, viszont ez pont azt generálta, hogy exponenciálisan nőtt, és az utóbbi elindult 10 ember, akkor emiatt elindult 100, utána elindult 1000-10000, és most már itt tartunk, hogy most már csak az úton vannak 8-10 ezeren, és ennél sokkal-sokkal többen várakoznak. Valószínű azért nem tud ez a szám nagyobb lenni, mert egyszerűen többet már az embercsempészek sem bírnak, és fizikailag nem tud több ember bejutni Görögországba. Tehát elértük azt a számot, hogy ez a napi 2-3, néhány esetben, rosszabb esetben 4000 ember tud bejutni egy időben Európába, és ez lesz a folyamatos. Tehát ez, én azt gondolom, hogy a következő hetekben, hónapokban így fog történni. Valóban sokan mondták azt, amiről beszéltetek, hogy télen majd valószínűleg kevésbé fognak elindulni, én ebben nem vagyok olyan biztos. Hát meg lehet, hogy kevesebben lesznek nyilván, de a problémát a tél nem oldja meg, csak eltolja, vagy elnapolja, jövő tavasszal ugyanúgy jönnek. Igen. Hát azért ez nagyon kemény. És közben Amerika pedig mélyen hallgat. Ugye? A kérdés, hogy ők mit mondanak. És hát azért, aki kicsit is figyelte itt a világ történését az elmúlt néhány évben,
azért azt pontosan láthatja és tudhatja, hogy azért ebben például az amerikaiak keze jócskán benne van. Hiszen ezeket a diktatúrákat, mint például Szíria vagy Irak, azért ők verték szét. Szétverték, majd aztán úgy hagyták az országot. És azt mondták, hogy oldják meg az európaiak, sőt, mi több, egyébként nyilván ez nekik hosszú távon kapóra is jön, hogy az egységes Európát megpróbálják egy kicsit darabokra szedni. Tehát tulajdonképpen kis túlzással jól szórakoznak és röhögnek a markukban. Azok, akik egyébként erről az egészről nagyban tehetnek. Nem? Az Amerika felelősségét én azért ennyire nem mondanám ki. Hát de miért? Mit csináltak Szíriával? Mit csináltak Irakkal? Megdöntöttek egy-egy diktátort, Líbiában így van, egy-egy diktátort, de utána abban nem gondoltak bele egyébként, hogyha ők levonulnak, akkor megerősödnek bizonyos, nem tudom, helyi törzsek, tálibok, az iszlám állam, amit utána pedig már nem tudnak kezelni. Kvázi tulajdonképpen ezt kis túlzással ők szabadították ránk, vagy Európára. Nem? Azzal az részével teljesen egyetértek, hogy felelősek azok azért azoknak a diktatúráknak a lefejezésért Líbiában, Kaddafi, Saddam Hussein Irakban, vagy azt a káoszt, ami ugye elindult, és támogatták a szíriai forradalmat, amiből ugye kinőtte magát később az iszlám állam, és utána valóban tehát ott hagyták, és ugye nem kezelték a történetet, tehát felszabadítottak mondván egy országot, és utána nagy szabadsággal ezek meg nem tudtak élni, lásd Líbia 3 éve, Irak most már 10-valahány éve, és ugye hatalmas a káosz. De én nem látnék e között annyira nagy összefüggés, hogy pont most emiatt indultak el az emberek. Lehet, hogy ennek talán gazdasági összefüggései vannak, mert én azt gondolom, hogy Amerikának pontosabb egy olyan szövetséges, és az Európai Unió az angolokkal az élen, vagy a franciákkal az élen, vagy a németekkel az élen, szerintem sokkal fontosabb a demokratizálódás és a demokratikus országok egységében fontosabb szövetséges Amerikának, mint hogy neki érdeke legyen rászabadulni. Abban biztos vagyok, hogy az a fajta káosz, amit hagytak a Közel-Keleten, vagy a Magreb országokban, pontosan az arab tavasz kapcsán, abban óriási felelősségük van, és nagyon jó katonai műveletekkel és fantasztikus CIA akciókkal elindítanak egy forradalmat, megdöntenek egy diktátort, de utána magukra hagyják, mert nem tudják kezelni a szituációt, nem értik az ottani kultúrát. Lásd Líbiában most egy párhuzamosan két kormány működik, az egyiket támogatja az iszlám állam, a másikat a Muslim Brothers, teljes a káosz, és az embercsempészek élnek a legjobban, és közben tolják ide az embereket, vagy lásd Törökországot, amelyik a NATO-nak a tagja, de közben az iszlám államtól vásárolja az olajat, legalábbis ezt beszélik, tehát nem akarok ennyire határozottan, tehát onnan veszik az olajat, és ebből óriási bevételt csinál az iszlám állam, illetve hát a terroristák. Tehát egyelőre óriási a káosz, de mondom, az amerikai felelősséget én nem tudnám ennyire biztosan mondani, hogy a ránk szabadított tömeg mögött az amerikaiak lennének. Hát sok minden van, amit nem tudunk szerintem, még azon se lepődnék meg, hogy azért egy embercsempész csoportot, akár mondjuk még a CIA pénzzel, lehet olyan hajmeresztő ez az összeesküvés elmélet, de hogy ők ezen most jól szórakoznak, és ez nekik érdekükben áll, ebben is egészen biztos vagyok. Jó, András, hát köszönjük szépen, érdekes dolgok, ezek szomorú, nyilván leginkább, és hát egyelőre a legszomorúbb a történetben az, hogy a megoldás sem látszik, hiszen ezek az emberek, akik jönnek, a legnagyobb hiba lenne őket hibáztatni, ők csak jönnek egy jobb élet reményében, nyilván nem rajtuk kell, hogy az egész dolog csattanjon, gyerekekről, idősekről van szó, hát mindenképpen szívszorító. Is. Gyerekekről, idősökről is leginkább, de hát nyilván az ember őket sajnálja talán a legjobban. Hát igen, a legrosszabb, a legszörnyűbb az egészben az, hogy amikor látod a gyerek sorsokat, és készíted velük az interjút, hogy kilátástalan a helyzetük, mert megkérdezik tőlem, hogy na, te magyar vagy, akkor te, mi van Magyarországon? Tényleg leveszik az új lenyomatunkat, és mondom, igen, le fogják menni. De akkor hogy tudok elmenni Németországba? Hát mondom, hivatalosan sehogy nem tudsz elmenni Németországba. Akkor kérdezi, hogy börtönbe zárnak nálatok? Mondom, nem zárnak börtönbe. Tehát teljesen kétségben vannak esve, nem is tudják, a bizonytalan irányába indultak el, de mégis ennek ellenére mennek és haladnak, mert ők azt gondolják, hogy nincs más lehetőségük az életben, tehát csinálják és gyalogolnak most is folyamatosan. András, köszönjük, hogy elmondtad. Köszönöm szépen nektek. Köszi, megnézzük. Sziasztok. Majd, hogy mit forgatták. Köszönjük. Szia, szépen hello. Novák Andrásnak. Sziasztok. Köszönjük, ciao. Hello. Hát, igen. Ez az új legjobbatlevétel, ez miért probléma számukra, amikor adott esetben papírok nélkül érkeznek az országba, tehát valamilyen szinten regisztrálni kell őket. Igen, csak pont ettől is ez a regisztráció is, ugye, hát ha azt mondom, hogy érdekes, akkor gyenge szót használnak, hogy gyakorlatilag ő azt mond magáról, amit akar. Azt mond, hogy tovább menni nem tud, csak úti okmánnyal és érvényes vízummal utazhat tovább Magyarországról Németországba. Elvileg nem mehetnek tovább. Tehát mi nem tudjuk azt megcsinálni unión belül, hogy átjönnek, átviszik őket tovább. Persze, mennek, nem tudnak menni. Ugye a vonatkozó uniós szabályozás miatt ők nem mehetnek egész egyszerűen tovább. Bizonyos feltételeknek teljesülni kell. Hogyha úgy lesz, mondjuk a macedonok, a görögök vagy a szerbek már valamilyen formában mondjuk elkezdenék legalább. Nem pedig egyszerűen csak feltennék a kezüket. Hogy hadd szóljon, menjetek tovább. Menjetek, aztán haragudja mindenki a magyarokra.
Na, följük majd a Nógrádit is, aki viszont nagyon jól lát rá dolgokra, és mutat meg nekünk olyan összefüggéseket, amit talán mi nem is biztos, hogy látunk és értünk, úgyhogy valamelyik nap még a héten beszélünk vele, hogy mondjon egy-két okosat ő is nekünk. 8:30 múlt pontosan 5 perccel, 3-as ugrással jövünk, aki játszana velünk jelentkezzen játékra, mi pedig jövünk. Ákos, híre után! Hölgyeim és uraim, ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. Azt a betyár, huszár, minden itt neki. Háromnegyed, kilenc van. Hú. Mit mondott a bácsi? Én csak a folyosóról hallgattam, de az is elég volt. Azt a mindenségét neki. Mi ez? De Roxo. Ja nem? De Oro X, Chris most. Chris Brown, azt nem ja. A begyárját, jó, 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 csak nem mondd ezt, hogy rakjuk fekete listára, mert a másik lista jelenleg nincs semmi. Sopronnál megszűnt a határ ellenőrzés, a dugó megszűnt, a határ után a cukorgyárnál lassú a forgalom. Ott még ellenőriznek az osztrák rendőrök, ezt Balka küldte. Nekünk M7-es Budapest felé az Érdi emelkedőnél már áll, vigyázzon mindenki. 2 órája ülök az M1-esen, és még mindig nem értem Mosó-Magyaróvárig. Ezt Totya küldte nekünk. Budapest irányában 23 kilométeres a sor az M7-esen, az Érdi sávzárás és a szalakorlát átalakítása, illetve a körforgalom átalakítása miatt ezt Lighting küldte nekünk. 81-es főúton van egy kamionbaleset, hatalmas a dugó mindkét irányban, Székesfehérvár és Mosó-Magyaróvár között, aki tud, kerüljön. Na! Há, most már beszéljünk valami vidám dologról. Például a hüvelygomb. Érintett vagy? Vagy talán, figyelj, értitek ezeket a reklámokat? Tehát, hogy nem lehet rá kitalálni valami szinonímát. A hüvelygombára nem szerintem az a nincs baj. Nem, nincs gond. Nekem olyan fura. Hogy hüvelygombára? Nem tudom. Így hívják a betegséget. Igen, ülök a tévé előtt. Hogy hívod egyébként? Kapcsolt ki. Intim betegségnek. Intim betegség. Na de ez nem egy... Most megfogtalak, ugye érzed? Nem fogtál meg, mert az az összes intim betegséget takarja. Itt viszont ők a hüvelygombára. A nőket érintő intim betegségek. De nem az összes intim betegségre jó a hüvelygomba. Az érintettek úgyis tudják, aha, és kacsink. Tehát csak az a fajta, ami... Nekem fura. Nekem fura. Én bírom ezeket a reklámokat. Őszinte. Semmi baj nincs. Valahogy olyan, hogy így tudod, hogy így más is küzd ezzel. Nem küzdök a hüvelygombával. Tehát én nem arról van, hogy inkább megnyugszom, hogy ú, de jó, jó van. Hanem, hogy úgy tudod, amikor látok egy ilyen, na most már jó, végre. A hasmenés eset, az is fura. Nem, amikor az anyuka panaszkodik a lányának, hogy együtt mennének kell végre na, egy tandemugrásra, de neki éppen akkor megy a hasa. Na, nekem a feldolgozás sokkal furább. Hogy most miről van szó, hogy anya vedd be ezt a tablettát, vagy a nyakamba fosol, ha ugrok veled egy tabletet. Tehát ugye itt, nekem ez vagy a baj, mert leszek a te hátadon. Igen, addig fel nem mászol, mama hátamra, vagy nem ugrom veled tandemet, amíg félő, hogy a nyakamba fosol. Bevetted a gyógyszert? Akkor mehetünk biztos, ugrani tandemet. Biztos, hogy jól zár, mindenhol ez a szeretlek, mama, szeretlek, de a nyakamba nem fogsz fosni. Tehát a feldolgozás szerintem sokkal rosszabb. Mennyire életszerűtlen szituáció, hogy a lány egyébként elmegy az anyjával tandemet ugrani, mert a lány ejtőernyős pilóta, mamára rájön. A foshatnék, elmegy a reptéri budiba, kijön, és utána már vidáman mennek tandemet ugrani. Ráadásul ott egymáson vannak, egymáson ugranak, tehát ott tényleg attól fél a kislány, hogy a mama. Igen. És a mamának már nem zárnak olyan jól a szimeringek, és véletlenül ne esetleg nem tudja visszatartani repülés közben, és befos. Hát tulajdonképpen erről van szó. Szóval a hasmeréssel nincs baj, a feldolgozás nekem sokkal nagyobb probléma. Hát de annál jobban érzed a kínzó fájdalmat, hogy érted, máshol egyébként az anyád nem fog a nyakadba kakkantani. Csak ott. Csak a neve, ugye? Ha tandemet csak ugrok, a szituáció, hogy az anyámmal tandemet ugrok egyébként. Meg hogy magadra ismersz a reklámban. Tehát, hogy ez ja, igen, tényleg, én is emlékszem, múltkor, amikor tandemet ugrottunk, akkor. Akkor mama, de ez is jobb egyébként, ez a megoldás. Állítólag ezeket külföldön forgatják ezeket a reklámokat, pont azért, hogy ne ismerjél fel benne senkit, és ne azonosítsod be mondjuk egy ismert színésszel. Én ezért nem is szeretem, amikor például egy ismert színésznek a hangját lehet hallani, mit tudom én most csak a példa kedvéért mondom, egy aranyér elleni kenőcs esetében, mert én vizuális típus vagyok, és szinte látom magam előtt. Látod a gesztesit magad előtt?
Mert hát, ő prostata. Amíg őt látná. Mert ő ott ki a színész. Ő prostatás. A gesztecső a prostatás. Tényleg, ő prostatás. Ő a prostatás szegény. Már nem a hangja szerepel abban a reklámban, ő nem az. Tehát nem a gesztecső prostatás, hanem ez egy ilyen úriember. Prostata védő kis cuccot, azt a gesztesi reklámozza, és örül, hogy kijött hajnal, most már nem kell fölkelni. De jó, mondjuk én nem konkrétan rá, mert én konkrétan Shrekre szoktam ilyenkor gondolni. A Shreknek a prostatáját. Nem, én azért szeretem ezeket a reklámokat, mert ilyenkor kicsit megkönnyebbül. Shrek mindenhol zöld? Azt nem tudom. És nála akkor, hogy ismerik fel a gombát? Megkönnyebbülök, hogy de jó, hogy nekem még nincs. Tehát kicsit van ez a, tudod, ez a kollektív örömérzet, amikor látsz egy ilyen reklámot, hogy mint amin a bácsi bemegy, kutyát sétáltat, kijön, és már négyszer elmegy pisilni, és ül a vizsla az ajtó előtt, és bent pisil a gazdája, a kutya meg halára unja magát, kijön, becsukja az ajtót, és végre tud nyugodtan kutyát sétáltatni, megvan ez a reklám. Jóvágású ember, szemüveg, jól öltözött, nyilván pont egy hátadra vetett pulóverre, öltönynadrágba betűrt ingel sétáltat kutyát, tehát teljesen rá is a reklám, az is egyébként abszolút. És nem egy tecsó szatyorral, melegítőben is, hogy hívják be. De kicsit mindig megnyugszom, hogy de jó, ez még nincs. Tehát itt még nem tartunk. Átgondolom, hányszor kerek én föl, pedig a gyerek szeretett volna a gyerek már kutyát ver. de hogy még nincs prostata a probléma, és kicsit megnyugodt a lelki állapotban nyelem le a falatot, hogy de jó. Még nem tartok itt. Nem hát, annak örülök, hogy másik, csak mindig megnyugszom. Ezek a reklámok engem megnyugtatnak. Majd eljön az idő nyugalom. Igen? Vagy most még nem? Előbb-utóbb. Most még csak azért kérek többször éjszaka, mert a gyerek felsír. Lesz majd idő, amikor már kicsit. Amikor már nem sír föl, és akkor aludnál, de akkor meg másért. És milyen a találati arány hajnalba? Beletalálsz, vagy ott még kicsit álmos vagy? Hát meg úgy körbe kell csempézni az egészet, és akkor mehet akárhova visszacsapódik. Nem vagy még igazán rutinos, tudod, ne rá kell ülni. Be kell ismerni, ja, hogy van az a szint. Azt hittem Csabba. Jó, de. Azt jó, meg a ne, rá kell ülni. Az tök körülményes. Gyerekek, ne legyünk álszentek, hajnalba rá kell ülni. Nincs baj, nem kell célozni. Alszol még 5 percet, úgyhogy támaszkodsz a kezedbe. De nem is a célzás. Nem kell menőzni, rá kell ülni. Hát ennyi. Szerintem az igazi problémát inkább a rázó cseppek okozzák. Ezért mondom, hogy rá kell ülni. Így van, ezért kell választani. Terre akkor te csempét. Azon nem látsz. Egyébként ja, most van egy új reklám, na, az valami... Azt lehet, hogy nem láttam. Azt szerintem pár napja megy. Teszteljük le. Egy orsprét reklámoz, és kifejezetten arról van szó, hogy a férfiak egy micsoda nyavajás, szerencsétlen semmire kellő csávók, mert hogy állandóan sírnak minden vacakért. De gyakorlatilag erről szól a reklám, hogy anyunak már hócipője tele van ezzel a sztorival, és akkor utána egyszer csak ő kinyilatkoztat, hogyha ezt befújod magadnak, akkor két nap. Akkor nem fogja. Akkor ja, két megvan! Napa, tudom, ugye? Tudom. Kevesebbet nyavajog a férjed. Egy tök jó felépítésű fiatal fickó, ott szenved az ágyon, és mindig kiszolgáltatja magát. Igen. Igen, és a vége az, ugye? És azt mondja anyu, hogy egy nyavajás semmire kellő az apu, két nappal hamarabb szabadulsz a férfi cirkusztól, vagy valami. Igen. Tehát érezem magam szarul, mert náthás vagyok. Igen, ez erről szól, hogy nem vagy férfi, aha, mert igen. Náthás vagy. Igen, igen, de aztán látszik a reklám végül, hogy picit csalódott a férfi, hogy oldalja neki a feleség a sprayt, mert valószínűleg szánalom szexre hajtott. Igen. Sajnos nem jött belőle, csak egy gyors spray. Jaj, annyira beteg vagyok ma is. Igen. Hát ugye, valahogy meg kell, én nem tudom, mert megvan a recept állítok minden reklámra, hogy reklámozol gyógyszert, jó, hogy reklámozol. Nyilván itt az érintettek azok, akik fogékonyak a reklámra, tehát ez egészen konkrétan egy bizonyos rétegnek szól, tehát nincsen olyan, hogy azért, mert látom, hogy milyen kedvesen bánik vele a felesége, akkor én is vágyom arra a betegségre, amire ő. Jaj, ez az mondjuk, hogy megkönnyebbült, de szeretnék én is fosni. De szeretnék én is anyámmal tandemet ugrani. De jó lenne. Igen, hát jó lenne. Akik érintve vannak azok, én ezt az ásókát se értettem, pedig azért már láttam egy-két dolgot. Szabadsrand. De az egy jó reklám, mert megmarad benned. Tehát ma is tudod, hogy ásóka fölhagyja a körmet. Azért elérte a célját. De ez a lényeg, hogy az 1100 reklám közül te be tud azonosítani azt az egyet. Jött a kis krapek, fölhajtotta a nagylábú körmét. Hát egy ország emlékszik, hogy mit felültöttél, letted ott a kis sonkás szendvicsedet, ott van a gyerekkel, vágtad a paradicsomot, sóztad neki. Nyáról lakótelepen, ahol mindenki szellőztetett, mindenki lehetett hallani, hogy tudtad, hogy ők is azt nézik. Most lerakok egy szabad szemmel látható összeget az asztalra, csak ne legyen ilyen soha, tudod. Ne jöjjön ásóka hozzá, és ne hajtsa föl a lábúj körmet. Mit akartál mondani? Hogy ásókát jegyezted meg, de azt nem jegyezted meg, hogy mit kell használni ásóká ellen. Vagy igen? Azt túl lett brandingelve, nem tudom. Tehát ott igen. Az, hogy aha, ott nem a terméket félrement. Hogy fölhajtod, de azt nem tudod. Igen, a lábúj körmet, rohadék, igen. De azt nem tudod, hogy mit kell használni ellen. Ezért kellett volna elnevezni a termékről a démont. A hajtókató kis rajzfilm figurát. Na játszunk egy hármasugrást, már itt is van a hallgatónk. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggelt!
Hello, sziasztok, jó reggelt. Hello. Hello. Dani, Dani vagyok, sziasztok. Honnan hívtál minket, Dani? Hajdúbeszörményben. Hajdúbeszörmény. Mit csinálsz ott? Hát én szakácsként dolgozok egy idősek otthonában. Ott az, az nagyon, nagyon klassz. Milyenek a kérdések, Jani? Szerintem nehezek. Nehezek. Ha engem kérdezel, már pedig nekem úgy tűnt a megszólítás alapján, hiszen a nevemet használtad, hogy nehezek. Én szeretem, a kemény vagy. Szeretem. Mehetünk? És a kérdések is nehezek. Oké, vágjunk bele. Kettem párommal nekivágunk. Tudod, hogy mindig szeretem a kemény vagy. Na, melyik országban rendezték a legutóbbi kajakkenu világbajnokságot? Kajakkenu világbajnokság. Ja. Hogy? A legutóbbi kajakkenu világbajnokságot. Persze vagy. Na! Ahol pedig néztük is. Vagyis egy-két menetet. Nincs idő, hát itt nincs idő. Egyetlen nem volt idő. Na. Kevés idő volt rá. Kevés. Interneteztetek? Vagy próbáltatok interneten megtalálni? Hát, erre most nem nagyon volt lehetőség, mert úton vagyunk. Csak most félreálltunk. Úgyhogy gondoltuk, jelentkezünk, aztán félreálltunk, hogy na, jártunk egyet. Helyjaj. Na-na. Ez az ország? Dig ország. Olaszország. Hagyja, mi az, hogy Digország? Olaszország lett volna. Jó, a tészteik. Olaszország. Igen. Kajákajok, autóba kevésbé. Szerintem. És nőkbe. Na, Alikám, rövid volt, de nagyon tartalmatlan. Rövid volt. Rövid játék volt, csokkoltatunk, vigyázzatok magatokra. Ciao. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Na, egy nagyon érdekes témával folytatjuk a hírek után. Mondani akartál valamit? Nem, semmi. Semmi. Azt hittem, hogy mondani akarsz. Jó, most várj. Most böki. Nem, most eddig mozzatok ennyit. Hallod? Csak ezt akartam mondani. Csak nekem mondjad a hátam meget. Akkor mondd meg neki most. Megmondtam neki is. Mit mondtál? Azt mondtad, hogy nem gondoltál semmire. De arra gondoltam, hogy ne digózzál, te meg ne autózzál, mert nem tudom, mivel jöttél ma reggel. Végre kész a Verda? Angol autó a gyerekek. Angol autó. Ne feledd, Feri, az Alfa nem egy márka, az egy jelző. Nem. Igen, Alfa, mint hím például, úgy működhet. Az egy jelző. Jó, én nem mondok semmit tényleg, mert most volt baj, az autóval, és de most lesz már megy. Figyelj csak, ilyen start gombos az autó? Nem, sima sluszkulcsos. Nem vagy veszélybe. Nem, flancolunk, start gomb. Ez már az új fényezés rajta? Rohadjál meg. Ne, csak kérdezem, megtaláltak az eredeti? És az eredeti alvásszámok? Nyugi, átletütve, ki lett kódolva, mi minden. Megoldottuk mindent, hogy ne jöjjön a rendőrség. Itt más számban. Itt is. Egy érdekes témával folytatjuk a hírek után. Talán vannak hallgatóink, akik hallottak az Ashley Madison társkereső oldalról és az oldal körüli botrányokról, ugyanis pár napja, most már inkább pár hete kiszivárogtak a netre az Ashley Madison társkereső adatbázisai. Ez egy társkereső oldal, azért érdekes, mert hogy házasságokban élőkre fókuszált ez az oldal, és nekik nyújtott lehetőséget a párjuk megcsalására. Szégyeljék magukat! Na, ezt akartam mondani, hogy erről ne beszéljünk. És kiderült, hogy a nemzetközi oldalra magyarok is regisztráltak, sokan költöttek rajta pénzt, és emiatt állítólag már, mint a regisztrálás miatt, beazonosíthatóak a magyar regisztrálók. Amerikában áll a bál, állítólag többen öngyilkosak lettek, és ez a hacker csoport, akik feltörték az Ashley Madison nevű oldalt, elkezdték szivárogtatni e-mail címmel, beazonosítható lakhelyjel, jelszóval a hűtlen férfiakat és a hűtlen nőket, és állítólagosan rengeteg magyar is fent van ezen a listán. Hát ez volt az, amire regisztráltuk a Janit a múltkor, nem? Igen. Bizonyám. Bizonyám. Na, és... Sok új barátom lett. Sok új barátod lett, kiderült, hogy egyébként rengeteg magyar is fönt van, úgyhogy felhívunk majd egy újságírót, egy indexes újságírót, akik hát körülnéztek kicsit az interneten, és nem tudtak még, illetve pontosabban nem akartak még egyértelműen beazonosítani embereket, de elmondták, hogy van köztük praktizáló nőgyógyász, van köztük jogász, van köztük nagybirtokos. Szóval ők már tudják. Nagybirtokos. Földes úr. Ilyen döbrögi. Ők már tudják, hogy kik azok az elvileg beazonosítható magyar hírességek, celebek, közszereplők, ne adj Isten, akár politikusok.
vagy üzletemberek, akik hát regisztráltak erre az oldalra. De hát ha ő hozzáfér, akkor hozzáfér bárki más is, nem? Hozzáfér, igen, hát kell egy bizonyos, tehát a Deepweb-en van, nem? Így most, hogy beütött, hogy Google, Ashley, Madison, Deep nem van, bent van a Deepweb-en. De most rosszul értelmezem, hogy itt volt valami olyan adat, ami alapján kiderítették, hogy konkrétan kiről van szó, hogy nem lehetett fals adatokkal fölmenni és bejelentkezni? Izgulsz mi? Izgulsz mi? Szorul a hurok. Nem, téged adtunk meg, nincs fals adat. Szorul a hurok. Mondjuk az is igaz, de hát gondolhatja más, hogy ez terelés, mert hogy, és ez az én álcám. Na, erről beszélgetünk majd, Ákos híre után. És most folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofon mögött az éter nagyágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 9 óra múlt, 11 perccel. Szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk már újra élőben, hosszú-hosszú szünet után. Nekünk legalábbis hosszúnak tűnt. Nagyon hiányoztatok. Nekem nem. Nekem is nagyon hiányoztatok. Nem nektek mondtam, hogy hiányoztatok, ti nem hiányoztatok, a hallgatóknak mondtam, hogy hiányoztatok. Rohadtul hiányoztatok. Percig is hiányoztatok. Gondoltam rá, hogy áttekerek valamelyik nap, csak annyira nem volt a Music FM-re. Másik az óra. Hozzám. Aha. Nézd, tudunk úgy ellenni otthon, hogy azt hiszem, hogy nem vagyunk ott. Tehát van még elég hely, ha elbújunk. Dobálnátok kavicsal az ablakot, Balázs. Van még elég hely, ha elbújunk, hogy elbújjunk a hátsó kertbe. Maradj csöndbe! Megint a paparazzi. Nem, Jani van a kapu előtt. Most nem adja fel. Apa, készül bemászni. Igazán, Elcan, nem adja fel. Na, jöhettél volna. Abszolút. Mindig van nálunk egy jó hús, amit feldobok a sütőre, eszünk. Egy jó csirkemel, bármikor feldobom. Bármikor megszegünk egy jó dísztököt. Sokat voltunk otthon egyébként. Nem, most ez egy ilyen nyugodtabb Szabi volt. Nem volt egy ilyen kajtatás, mert mindig megyünk, vonulunk. Megint nem indult a kocsi. Rájöttünk, hogy én nincs, ha nincs pikakábel, nem tudunk elindulni. Nem, jó volt. Tényleg jó volt. Azt meg tudtátok oldani, hogy nem ér át a bikakábel a bocsiék? Már föld alatti vezeték. Már föld alatti vezetéken bikázom. Csak szólok a Gábornak, hogy indítsd be a merkádat. Az német autó. Beindítja, rádom a gyújtást, egy kicsit töltöm és elindul. Jelzem, nincs akkumulátor problémám. Nincs semmilyen problémája az autó. Most éppen. Egy napos mitől lenne? Gyerekek, az angol autónak stílusa van, higgyetek el. Az stílusa van, az jó. Stílusa van, angol autó. Hát higgyetek el, hogy ez jó az. Na. Jaj, te! Jaj, mi? Trafi az M3-as a Budapest felé, a 205-ös kőnél Tamás küldte nekünk. Köszönjük szépen. Balázs, a US Open-en a férfiaknak is két szettet kell megnyerniük, mint a nőknek. Őrület. Ki írt ekkora baromságot? Ezt ne írjatok hülyeségeket. Hülyeségeket ne írjatok. Ezt kiírtam. Ezt kiírtam. Hogy hívják? Hív föl, nem beszél velem. Aláírjam. Ne írjatok hülyeséget. Nem baj, ha írtok, csak hülyeséget ne írjatok. Ez nem így van. A Grand Slam-en mindig 3 nyercettig megy a dolog. Na, de ez nem világos? Grand Slam, ez US Open. De a US Open a 4 Grand Slam egyike. Ja. Beszéljek még róla? Hát, ne. Én vagyok, hogy egy belekérdeztem. Ezért nincs esélye Rogernek. Ez a nagy szívfájdalmam, hogy ezért nem nyer már Glenn Szemet Roger. Hiába játszik a Murray ellen az elődöntőben, például Wimbledonban zseniálisan, már nem tudja ugyanazt hozni Gyoko ellen a döntőben. Ezért nem fog tudni már szerintem Glenn Szemet nyerni. Megnyeri Cincinnatit, ezreseket, ATP Masters-eket nyer, csak 3 nyercet 7 meccsen keresztül, az azt jelenti, hogy 7-szer kell ugye nyerned. És amiben belecsúsznak a vége felé már 5-szettesek is. Te kérted, hogy beszéljen róla? Ja, nem? Nem, azóta ezen jár az agyam, hogy elkezdte, hogy ezt vagy most ki kérte. Hát igen. De csak provokáljátok. Mindig ez a vége. Szívesen elmondom, hogy szerintem kinyeri a US Open, de az pénzbe kerül. Tehát nem adok ingyen tippeket, hogy aztán megtegyétek, és egy valak pénzt keresetek vele. Ez mondjuk már hozzászokhatunk, mert akár ezt a tippet adtál nekem pénzbe került. Mindig jót mondok. 10-ből 8-szor megmondom a végeredményt. Igen, csak olyan, a másik kettőre teszem, ha nagyon. Mert jobbak az otcaid azért, de általában hozom, hogy kinyert. Na, a trafi van az M3-ason Budapest felé, ezt már mondtam a 205-ös kőnél. 5 kilométeres a dugó az M7-esen Budapest felé a 22-es kilométertől, valamint az M5-ösen Budapest felé a 27-es kilométernél áll a forgalom, de egyelőre az okát nem látjuk. Szentlőrinc után lezárták a 6-ost, az okát nem tudom kerülni a kis utcákon, lehet ezt Samesz küldte nekünk.
Valamint azt nézem még, hogy az M5-ös 157-es kilométerénél menekültek a leálló sávban, 147-esnél kerékpárral, szintén a leállóban, és a 132-esnél pedig gyalog. Bringával menekül? Hát, igen, szerzett egy bringát, igen. M1 már cirka 50 kilométeren áll, mint a szöveg. 50 kilométeres dugó az M1-esen, gyerekek? Az nagyon súlyos. Akinek van esze már Pest magasságánál, átlátogat Szlovákiába, és arra támadja Ausztriát. Másfél óra alatt 10 kilométert haladtam előre. Torzsi küldte nekünk. Jó hír egyébként, hogy érdemes kitartani, a soproni határőrület már megtűnt, ott megszűnt, abba hagyták az ellenőrzést. Gyerekek, 40 fokba állsz az autópályán egy 50 kilométeres dugóban. Én értem, hogy most az osztrákok bekeményítettek, meg hát van is okuk rá, de azért ez nonsense. És hiába szűnt már meg az ellenőrzés, most a 4:10, akkor az ön dél körül fog ez az 50 kilométeres. És én még nem olvastam, hogy megszűnt, Sopronban szűnt meg, tehát még Hegyeshalomnál szerintem nem, ott még mindig tart. Tehát ott még mindig tart. És akkor most erre lehet majd számítani? Heteken, hónapokon keresztül? Hát ezt nem, nem most bekeményítenek, de hát ezt nem tudják hosszú ideig csinálni. Na, Ashley Madisonozunk egy picit, mert a dolog érdekes. Így van. És hát ugye talán sok embernek van vaj a füle mögött. Ugye, ha valaki esetleg nem tudná, akkor egy olyan internetes portálról van szó, ahol házas emberek regisztrálhattak. Ez egy társkereső oldal egyébként, és ez az oldal, ez kifejezetten direkten a párkapcsolatban, házasságban élőkre fókuszált, nekik nyújtott lehetőséget a párjuk megcsalására. Uh-huh. Ugye ez most egy kérdés, hogy ez morális szempontból elítélendő vagy nem, vagy ő csak egy igényt szolgál ki, és aztán az kerüljön majd pokorra, aki ezt megteszi. Mindenesetre az a lényeg, hogy feltörték az Ashley Madison oldalát, és hát kiderült, hogy kik azok, akik ezt igénybe vették, kártyás tranzakciók, a hozzájuk tartozó kártyaszámok utolsó 4 számjegyével, címek, nevek, országgal, várossal, utcával, GPS adatokkal, 36 millió e-mail cím, 33 millió felhasználó fiók, rengeteg pasi, rengeteg nő, sokan már egyébként öngyilkosak lettek, mert kiderült, hogy beazonosítható módon hát kiléptek a párkapcsolatukból, és megcsalták a férjüket, vagy a feleségüket. Érdekes azért ez a dolog. A hackerek pedig azt mondták, hogy vagy abba hagyjátok ennek a portálnak az üzemelését, vagy üzemeltetését, vagy nyilvánosságra hozzuk az adatokat. Hogy őket ez zavarja, hogy ez működik. Igen, hát ők egy ilyen igazságosztó hacker csoport, igen. Kiderült, hogy nagyon sokan az amerikai kormányból regisztráltak, ugye nagyon sokan a hadseregből regisztráltak az e-mail címek alapján. És hát rengeteg. De ez mi, ez az utolsó ítélet keresztény hacker csoport, aki úgy gondolja, hogy neki ezt meg kell akadályoznia, vagy mi? Vagy megint ez valamilyen szemforgató, ilyen tök álságos és hazug kezdeményezés, nem? Hát a hacker csoportok általában azért így a nagy... Hát akkor tüntessenek minden ellen. Igen, mellett vannak, és sokat moralizálnak, és mindent próbálnak szabályozni, ami általuk mondjuk rossz. És ez az oldal, azt mondják, hogy ez rossz, bár hát érdekes, hogy nem, az oldal tényleg csak egy igényt szolgál ki, nem? De tényleg ez a legnagyobb bajod a világgal, hogy van ez az oldal? Uh-huh. Most sok minden nem értek. Nézzük végig. Tehát félre akarsz lépni. Hogy a fenébe adod meg a saját nevedet, e-mail címedet, címedet? Mert a kártyaszám az oké. Az is érdekes, hogy mikor kellett ugye kártyaszámot amikor használni. Amikor pontosan elmondta minden felé. Igen, vagy ne haragudj, hogy hibáztam. De most te félre akarsz lépni, hogy nem csinálsz pillanatokon belül egy freemailes, egy algmailes, tök mindegy, egy valamilyen e-mail fiókot, tehát tényleg beütött, hogy Rákóczi Ferenc, nem tudom, kukat, 13. kerület XY utca, és megadod a telefonszámot, hát, de ez reális, hogy valaki így csinálja, és egyébként nagyon sokan állítólag. Így van. És még így is kiderítették. Pedig Feri beírta, hogy nem az a Rákóczi Feri kukac. Nem 13.com. Igen, rengeteg embernek a punci volt a jelszava. Nem már. De rengeteg embernek a punci volt a jelszava. Basszus, amikor téged regisztráltalak, akkor én tényleg ezt adtam meg. Hát most... Azért az milyen nagy blama, hogy kiderült, én mondtam, hogy azt írt, hogy no kincstári muff. Figyeljetek! Igaz a mondás, kis ember tényleg pont. Ez kellett volna. Jelszó Vermax sisa. Így van. És állítólag az Ashley Madison oldal készítői létrehozta kamu profilokat, és ez is nagy blama, hogy te áll nőkkel cseteljél és ismerkedjél. És robotokkal? Tehát robotokkal, igen, kamu profilokat hoztak létre. És ugye mikor kellett neked a kártyaszámodat használni, vagy a kártyádat? Akkor, ha te töröltetni akartad magadat. Ugye te ingyen beregisztráltál, használtad, viszont azt mondják, hogy oké, töröljenek, akkor azt mondják, hogy rendben, törlünk, 10 dolcsi. Brutál biznisz. Na, itt már kénytelen voltál megadni a kártyaszámodat,
megadtad, viszont a töröltek is visszaellenőrizhetőek, az egykori regisztrálók is, és ott már viszont kártyaszámmal beazonosítható vagy, és az nagy bukta. Igen, de mondjuk itt azért kőkeményen személyiségi jogokkal való visszaélésről van szó, tehát itt már valaki perelhető lenne az alapján, mert hogy a kártyának az adataival te nem élhetsz vissza. Hát de ha meg kell adnod a kártyaszám, a bankot pereled? Hát azt, aki téged fenyeget, perrel meg azzal, hogy nyilvánosságra hozzák az adataidat. Szóval hát egy ilyen megjelennek majd a Markó utcában? Igen. De nehéz őket, nehéz őket. Jó, nekünk vízére könnyű dolgunk van, mert Balázs mondjuk heti 5 napból 3-szor mindig itt hagyja a bankkártyáját. Tehát mi megjelenek oldani. Tudjátok, hogy na használtok nyugodtan. Én látom, hogy ki mit használt, kapom az SMS-eket. Értem. A 2x10 dollárt láttad már? Az egyik a Ferié volt, a másik az egyik. Csak mindig az eslimedizom.com, eslimedizom, mondom, srácok, hát mi történik? És még egy esetben kell fizetned, most gyorsan utána néztem, ha prémium szolgáltatásokat akarsz magadnak, azt nem derül ki, de van egy alapszolgáltatás, nyilván, hogy összehoz téged egy olyan hölgyel, aki szintén családban él és szeretne ebből kitekinteni, de lehet, hogy van olyan, hogy nem tudom, hogy szűrést tudsz beállítani, vagy bármi, a prémium szolgáltatásért is fizetni kell, tehát akkor már nem a törlés. Live chat, vagy mi az a prémium szolgáltatás? Lehet. Ne adod itt a hülyét, hagyjál már most itt, nyomod itt a live chat, vagy az mit lehet az a live chat? Hagyjál már, adod itt a hülyét. Na, és kiderült az Index szerint, hogy kik vannak fönt ezen az oldalon? Kiknek van félnivalójuk? És érdekes, azt írják, hogy volt miniszter, helyettes államtitkár ugyanabból a kormányból. Író, NB1-es focista, nagybirtokos, lelkész, nemzetközi, multikülföldi Magyarországon tartózkodó képviselő, újságíró, jogász. Aha. Te kemény. Ezeket ők beazonosították. Ezek a magyarok. Magyar felhasználók, igen. Volt hát még a lelkésznél egy érdekesebb dolog. Most azt mondom. Nem. Hát az elmúlt 5 évben mi derült, az elmúlt 50 évben mi derült ki azért? A katolikus egyházfőkről azért, hát azon én pont nem csodálkozom. Igen, mert ezeknek egyrészt az tényleg beazonosítható, mert azt írta volna, hogy itt volt államtitkár, hát már követni se tudja az ember. Úgy mondjuk, mikor úgy mondjuk volt? Egy kicsit nehezen. Legalább azt mondd meg, hogy mikor volt. Ugye egyértelműen nyilván soha nem tud kiderülni, mert hát az... De miért nem? Hát ha megvan minden, akkor most itt hát kell... Hát azt nem hozhatod le szerintem. Ha most a hacker csoport... Tudod a személyazonosságát, de nem gondolom, hogy tudnád bizonyítani, hogy az valóban hozzátartozik. Ellophatták a kártyáját, más regisztrálhatott helyette, tehát hiába tudod azért bizonyítani azt, hogy te mit tudsz, az mindig sokkal nehezebb, mint hogy állítani valamit. Oké, de ennek a hacker csoportnak Magyarország szemet szúr, és érzi, hogy itt van mit keresgélni, és ő kiadja a listát, utána egy Index, egy Origo, egy Blikk, egy bárkész lehozhatja, jó, nem? Hogy vélhetőleg ezek azok az emberek, nem állítunk semmit. Vélhetőleg persze, tehát hogy ilyen alapon meg bármit állíthatnak bárkiről. Aha. Én például szerepelek, azt hiszem, a közéleti zsidók listáján. Ott vagy, fönn vagyok. Csak elárulom, hogy jó, te is ott vagy, és én is ott vagyok. Hogy valaki összerakta ezt a listát, és aztán felkörült rá a mi nevünk is. Tudtunk ezzel ellen tenni valamit? Nem. Akartunk? Nem. Egyébként, mert egy gyűrő hely az egész lista, de ettől függetlenül, érted, bárki bármikor létrehozhat egy listát, amivel téged mondjuk kellemetlen szituációba akar keverni, vagy kompromittálni akar, aztán szépen elküldi egy lapnak. Ez már csak a lapnak a józanságán múlik, meg mondjuk a színvonalán, mert mondjuk egy Indexről nem tudom elképzelni, de mondjuk vannak más olyan sajtóorgánumok, ahol meg minden további nélkül leközöl. Na, mindjárt megkérdezzük az Index újságíróját, hogy ők mire jutott, és hogy azonosították ezeket az embereket. Laza Bálint itt van velünk. Hello Bálint, jó reggel, ciao. Jó reggel. Hello. Szia Bálint. Na, te is az oknyomozók közé tartozol? Vagy a cikk írója, akár te vagy te voltál, aki rájött, hogy kik ezek az emberek? Igen, én írtam azt a cikket, ami az Indexen megjelent. Le tudod-e húzni a Janit? És mennyi? A listáról. Hivatalosan 10 dollárra, ne 5-be megszámít. Na. Az utólag már nem lehet mit kezdeni ezekkel az adatokkal. Ezeket az adatokat egyáltalán hol látjátok? Mert én azt olvastam, hogy ez a sima interneten ugye nem felelhető, ez a deep webben van, vagyis ha van egy olyan felhasználási kódod, forrásod, szoftvered, IT-sed, aki tud a deep webben, ugye a sötét webben korbászolni, akkor ott ezek az adatok lekérhetőek. Ti is így szereztétek meg? Vagy így néztétek meg? Nem, amire én hozzátottam ezeket az adatokhoz, addigra már egy egyszerű torrent fájban elérhetőek voltak, tehát a rendes interneten is fönn vannak. Hogy zajlik a beazonosítás? Mert itt azért írtok konkrétumokat, hát nyilván nevek nélkül, hogy NB1-es focista, író, nagybirtokos, lelkész, újságíró, mi alapján? Hogy tudjátok őket azonosítani?
Hát a legnagyobb segítség ebben a Facebook, aki ugyanolyan e-mail címet adott meg az adatbázisban, amit a Facebookon is használt, azt egyszerűen kidobja, hogyha megadom. Igazi híje. Atya Isten, tehát van, aki úgy lép, hogy lépett félre, hogy ugyanazt az e-mail címet adta meg, amivel a Facebookra regisztrált? Hát nem gondolt rá, hogy a Facebook kidobja az e-mail cím alapján, mert ezt a Facebook maga sehol sem reklámozza, úgyhogy bedölt ennek. Uh-huh. Na, kiket találtatok még név nélkül, majd az akkor arról is beszélünk, hogy miért kell név nélkül, de kik voltak még? Én felsoroltam egyet-kettőn. Hát igen, találtunk irodalmárt, focistát, politikust, kettőt is, mondjuk már nem gyakorló politikusok. Aztán találtunk olyat, akinek elég sok birtoka van, és ezzel foglalkozik. Uh-huh. Volt egy lelkész is. Őket megpróbáltátok megkeresni? Bárkit egy rövid megszólásra utolérni? Nem próbáltam őket megkeresni, mert semmilyen formában nem akartam nyilvánosságra hozni a nevüket. Miért nem egyébként? Engem a lelkész története érdekelt volna. Miért nem akarjátok nyilvánosságra? Azért nyilván perek zömét vennétek a nyakatokba ezzel, csak kérdezem. Nem a perek miatt, hanem egyrészt ez magánügy, másrészt pedig nagyon sokféle motiváció lehet az embernek, amikor egy ilyen oldalra regisztrál. Hát ez meg ugye nem jelent egyértelműen egyébként megcsalást vagy viszonyt. Tehát igen, ugye igen, ez a legfontosabb. Tehát ugye ezzel az ember nem tud mi bizonyítani, hiszen az, hogy te felmész egy ilyen oldal és regisztrálsz, körbenézel, csetelsz, az a te egódat, vágyaidat kielégíti, és a dolog nem megy tovább, vagy neked nem lesz konkrétan fizikai kapcsolatod, hát akkor igazából nem követtél el semmi olyat, ami mondjuk azzal járna, igen, hogy téged egyértelműen megvádolhatnak mondjuk házasságtöréssel, nem? És amire én a magyar adatokat feldolgoztam, addigra már a nemzetközi adatokból látszott, hogy a legtöbben itt csak egy vágyálmot kergettek, mert a valós női regisztráció az minimális volt, tehát igazából nem volt esélyük rá, hogy félrelépjenek. Magánemberként volt olyan személy, akin azért még te is meglepődtél, vagy akiből egyáltalán nem nézted volna ki, hogy akár Facebookos e-mail címmel fent lehet egy ilyen listám? Igen, igen. De hát most hogy kérdezem meg, hogy ki ő? Ugye? Hogy a fenébe kérdezem meg, hogy ki ő? A szakmáját mond. A szakmáját mond. Mi a szakmáját? Mit csinál? Sportoló volt? Médiában dolgozott? Az író lepődtem meg, én nagyon, meg az újságíró. Akkor mondd el a könyvcímet. Vagy van-e valami díja? Mondj egy könyvcímet, nagyjából a magyar írókat ismer, össze tudom tenni. Szerintem nem lesz belőle gond. Mi nagyon hiszünk a hallgatóinkban. Most arra kérjük a hallgatóinkat, ne figyeljenek ide. Most mondhatod. Kortárs író vagy 19. század? Szűkítsük a kör. Kortárs? És akkor mit csináltak? Ez meg... De igen, igen, igen. Volt olyan, hogy kollégádat megtaláltad például? Nem. Nem? Nem mondaná, hogy a Six nem volt. Nem mondta, hogy a Six nem írogatott a SP Medizonon valamit. Állandóan osztja a szilikon mellű csajokat. Ez valami elfolytás. Nem volt senki a kollégák közül, aki ez így leraktad a listát, és azt mondod, hogy tesó, figyelj, egy nagyobb szabad szemmel látható összegért, ezt titokban tartom? Nem, nem, nem. Egyébként abból mi látszik, hogy valaki fölmegy erre az oldalra? Azt látjátok, hogy mennyi időt töltött, vagy mit nézett meg, mennyit használta, mennyi ideig volt fönt? Ilyen adataitok vannak? Az látszik, hogy mikor regisztrált, az látszik, hogy mikor fizetett utoljára, meg lehetett volna nézni az üzeneteket, az összes beállítását, de ezekkel nem foglalkoztam. Igazi úri ember vagy. Nem néztél rá az üzenetekre? Nem mondd, hogy egy nagy birtokosnál, egy jogásznál, egy praktizáló nőgyógyásznál kicsit nem kukkoltál bele az üzenetekbe, hogy tudom, a nagy birtokos írta, hogy ti mikor kacsoljátok a szőlőt, vagy nem tudom. Tehát, hogy, hát, ha volt egy ilyen, nem olvastál bele az üzenetekbe, hát hogy tudtad ezt megállni? Hát igazából technikai okokból elég egyszerű volt, mert külön voltak választva ezek a dolgok, és még egyesíteni kellett volna, és eleve ezt a lépést nem tettem meg. Csak a macera. Meg vérbeli újságíró, nem a bulvár érdekű. Csak lehol megtalálja a listát, de már a részletekben nem csak megy. A szabozé után nyomozott valójában. Hány magyar felhasználó van? Vagy volt? Szám szerint. Hát nem lehet ezt pontosan megmondani. Aki fizetett, az nagyjából 250. Az Ashley Madison kevésbé ismert Magyarországon. Tehát ez inkább, mit tudom én, Nyugat-Európa, Amerika, tehát ott jóval ismertebb, leginkább egyébként Amerikában. Volt olyan, aki nálad jelentkezett, hogy ne írjál róla? Nem, olyanok voltak, akik azért jelentkeztek, hogy adjam oda az adatbázist. Pénzt ígértek érte? Bulvár orgánumok, nem? Nem, egyszerű olvasók. Pénzt nem ígért érte senki? Hát nem tudom, odaig nem jutottunk el, mert úgy sem adom. Nem csak egy XXL-es Walking Dead-es pólót, úgyhogy tudjuk ki volt.
Na jó, de sima torrent oldalon ez letölthető, hát akkor azért az ember kicsit is, ha ért az internethez, azért akkor ezt meg lehet találni. De mit csinálsz most ezzel a listával? Raksz egy nagy tüzet otthon a parkettádból, vagy elmész valahova és elégeted? Vagy mi lesz ezzel a listával? Berakod egy szépbe, jó lesz majd még egyszer felkiáltással? A halálod esetén felmondja az ügyvédek? Hát letörlöm, de igazából nincs, mert lényegében elérhető nyilvánosan ez a lista. Úgyhogy... Igen, hát ugye mondják, hogy ami egyszer fenn van az interneten, az utána már igazából azonnal leszedhetetlen. Tehát ezt mindenki megtalálja. Városokat néztél, hogy kik voltak a leginkább aktív városok? Igen, hát a legtöbben Budapestről regisztráltak egyértelműen. Pokorra kerül. Az egész város. Igen. Pokorra kerül mindannyian. Melyik kerület? Lőrinc és a 13. kerület esetleg Pest megye. Ez nem volt megadva. Ez így nem volt megadva. És mit lehet még nézni, vagy mi az, amiről én nem kérdeztelek, és még esetleg rájöttél, megnézted, tetszett, hogy tudsz róla beszélni? Hát nagyjából ennyi volt a lényeg. Tehát, hogy ugye a többi oldal azt is megcsinálta, hogy összekötötték a személyes adatokkal, tehát például meg lehetett nézni a szexuális preferenciáit a regisztráltatnak. Na, az már picit kellemetlen a sztori. Ezt a részét mihanyagoltuk. Tehát meg tudtátok nézni, hogy ki milyen old, kivel csetelt, vagy milyen neművel, vagy tehát, hogy... Ezt is meg lehetett volna nézni, azért is hagytam, mert ez az oldal nagyon sok kamu felhasználóval dolgozott, és az oldal saját alkalmazottja is cseteltek néha a férfiakkal, magukat nőnek kiadva, tehát ezekből nem lehet semmilyen valódi következtetést levonni. Azért az is durva tényleg, hogy kamu profilokat hoztak létre, amit te mondasz, hogy minél többen cseteljenek kamu profilokkal, nem? Tehát azért ez nagy bukta. Mi lesz most ezzel az oldallal? Ez most működik tovább, vagy ennek itt a vége? Hát egyelőre működik tovább, lemondott a vezérigazgató, de nem úgy tűnik, hogy lehúznák a rolót, pedig igazából kiderült, hogy hát csak férfiak vannak rajta gyakorlatilag, úgyhogy lehet, hogy azért mégiscsak előbb-utóbb eljut mindenkihez, hogy... Hát vagy átalakul a profil. Igen. Az is lehet egyébként. De érdekes. De miért nők nem regisztráltak, vagy nők nem akartak félrelépni? Hát... Úgy tűnik, hogy amit elismertek adatokat, abból is az volt, hogy 36 millió férfi és 5 millió nő. És akkor ebből kiderült az üzenetváltások alapján, hogy hát nagyjából pár ezer nő volt az, aki egyáltalán valaha egyetlen egyszer elolvasta az üzeneteit. Tehát, hogy tényleg több millió férfira jutott pár ezer nő. Kicsi a találati arány, úgy érzem. Nem jó. Nehezen jön össze arra. Brutálisan csettelsz, folyik rólad a víz, ahogy a munkahelyeden iszonyatosan ütöd, és egy 130 kilós szemüveges csávó ül a másik oldalon, valahol Ausztráliából Perthben, tudod, és brutálisan osztjátok egymást. Ú, de jó! Ú, de nagyon jó! De nagyon jól hangzik ez. És a jelszavakat is megnézegetted? Jól látom a cikkben, hogy kinek mi volt a jelszava? Hát a jelszavakkal az a helyzet, hogy... titkosítva tárolták őket, viszont egy viszonylag gyenge titkosítással, és ezt nem én néztem meg, hanem egy amerikai kolléga, és ő nézte meg a leggyengébb, leggyakrabban előforduló jelszavakat, mert hogyha gyenge a titkosítás, akkor ezeket a legkönnyebb visszafejteni. Uh-huh. És mik voltak a leggyakoribb jelszavak? Hát a leggyakoribb az 1-2-3-4-5-6. Jaj! Hát ez nagyon jó. Igen, ők sem. Gyerekek, ez én vagyok. És annyira én okosak. Óvatosan. És mik voltak még? Hát mindenféle szexuális tartalmú üzenetek. Nagyjából ezek voltak a leggyakoribbak. Igen, azt látom, hogy valaki nem gondolta, hogy igen, 950 embernek a punci volt a jelszó. Igen, jelszó, mi legyen? Punci, ez a punci. Hiszen azt keresem, ugye? De mondjuk azt csak egyszer engedi, tehát valószínűleg az lehetett, hogy volt punci, meg volt punci 38.428. Na jól van, hát akkor ebben újabb fordulatok nem lesznek, nem? Vagy nem várhatjuk azt, hogy egyszer névvel, címmel, nem tudom, vagy legalább névvel, vagy beazonosítható módon ti ezt lehozzátok, hogy kiket találtatok, ez nem fordulat elő. Hát mi biztos nem. Ti nem. Jól van, hát köszönjük szépen, hogy elmondtad ezeket nekünk. Sziasztok. Köszi Bálint, szia. Ciao. Hello. Megvan egyébként a fedő sztori, mert itt egy másik internetes oldal viszont fölhívott egy olyat, aki rajta volt ezen a listán. Egy politikust is azt mondta, hogy ő azért regisztrált annak idején, mert üzleti érdekeltségeiben tartozik internetes oldalak figyelés.
és meg kell nézni, hogy ez hogy épül fel egy ilyen oldal. Jó, ez menő. De ez jó duma egyébként. Ennyi. Ez jó duma. Szúra professzoren felhívtak valakit, és úgy köszöntek, hogy dicsértessék. Igen. De lelkész házasodhat, igen, ez tényleg ére igazatok. Igen. Jó, de élet nem életet, igen. Igen, csak a római katolikusokkal szemben más. Így van. Csak nála volt a szexuális irányultsága, ott volt, hogy ladyboy. Kemény gyerek. Na, ide én azért délután megnézem az Encore-on, hogy fenn van még. Egy sima, a Deep Web-en nagyon tud, egy sima böngészet, Zsűl tudja rátelepíteni a gépedre, egy sima böngészet a Deep Web-re, ugye simán nem jutsz el. Nem is kellek én hozzá, itt van a Zsűl. Zsűl már leszett, szerintem. Egy bizonyos böngészőt fölraksz a gépedre, és utána irány a Deep Web. A Deep Web vándora. Ott azért vannak kemény dolgok. Na jó, van 9:30 múlt, pontosan 5 perccel várunk friss közlekedési híreket. Leginkább azt írjátok meg nekünk, hogy bírjátok még az M1-esen, mekkora a dugó, mennyi ideje álltok, próbáljunk azoknak segíteni, akik talán most mennek még Ausztria felé, és elkerülhetik a dugót. Jó, 9:30 múlt 5 perccel jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. 3:10 lesz, pontosan 5 perc múlva, szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. Hát, az ősz ránk is hatással van már élőben, most már mi is elkezdünk dolgozni. Bizony, bizony. De hogy elszaladt ez a hétfő, nem? Hihetetlen, hogy holnap megint Szabi. Sopronnál megszűnt a határellenőrzés, a dugó megszűnt. Viszont az M1-es kifelé 34 kilométeres a dugó, és a régi egyesen van már a hallgatónk, aki írta, a pályán visszafordulnak, és a leálló sávban mennek visszafelé az emberek. Na, az lesz a szép, ha ott valaki beléd durra. Dekoros Tomi küldte. Jaj. Dekoros Tomi küldte nekünk. Hát ez szép. Ez kemény. Bali, befejezted már a Windward Pines. Mi a véleményed? Tom küldte nekünk. Ez jól indul, de az egy közepesnél rosszabb sorozat sajnos, úgyhogy azt már nem ajánlom. Előszeretettel. Még az UFO-k. Tenisz már megvolt. Tenisz volt, viszont sorozat csak mondom. Volt. Csak mondom. Hát igen, ha mutogatnál, az kevés lenne itt. Akkor egy-két Bali kedvenc sorozat, hogy mik jönnek a napokban. Hány nap? 35 nap múlva indul... Ez a film cím, hogy hány nap? Hány nap? A Homeland 5. évada. 35 nap. 34 nap, 17 óra, 17 perc. Indul a Homeland 5. évada. Végignézted mind a négyet? Persze. Persze. Ne viccelj. Te kis hülye proli, hogy kérdezed? Te egy hülye nyomi. Te hogy ilyen hülyességet kérdezed? Hallod, és te már befejezted az Oninin család. Mit nézed? Dallas, hogy szomszédokat? De most a dinaszti. Azt nézzétek meg, illetve a másik kedvenc sorozatom az Affér, annak a második epizódja indul 34 nap, 18 óra, 17 perc. Aha. Te Affair. Affair. Aha. Affair. Ja. Az is egy jó sorozat. Az is egy jó sorozat. De mondom, Mr. Robot. Gyerekek, az most jónak tűnik. Jónak tűnik a Mr. Robot. Te most mit nézel, Jani? Mondj valami jól. Hát a most egy méltatlanul elkaszált, nem, a Death Valley nevű sorozat, egy minisorozat, a Halálvölgy című, gyakorlatilag egy zombi paródia, van egy kisváros, amit egy amerikai kisváros, amit elletnek a farkas emberek, a vámpírok és a zombik, és ezt nézi együtt a család. És van egy rendőrös, akiknek az a feladatuk, hogy gyakorlatilag mindenkit megöljenek. Akit csak lehet. Ezt tetszik. És ezt nézzük hárman minden este. Jaj, és Virág így kérdezget, hogy apa, hogy kell megölni a farkas ember? A Virág annyira intelligens, háromszor annyira, mint én ennyi idős koromban voltam. Ő például különbséget tud tenni a komolytalan és a komoly dolgok között. Tehát, hogy komoly horrort ő egyáltalán nem néz, amit viszont egy percig se lehet komolyan venni, azt igen. Ő érzi, hogy mikor kell abba hagyni. Valami egy perc után kikapcsoltak. Mondom, hogy próbáljuk meg, nézd meg. Mert például nagyon érdekli az Alien sorozat. De belenéztünk egy picit, és látta, hogy ez még neki sok. Sok azt mondta, hogy nem, mert akkor nem fog tudni aludni. Ah, de te mondtad, hogy menjen be a szobájába. Te pendrive-ban is otthon megnézte a szobájába. Elvonult és megnézte a szobájába. És utána pedig elvitt a Texas Lance Frészes mészel. Ha jó sorozatot akartok, ami könnyű, ilyen popcorn sorozat, akkor Banshee. A legjobb. De a legjobb, így van. Jó csajok, sok szex. Sajnos már csak egy sorozat lesz, illetve egy évad lesz. Lesz negyedik évad? Igen. Tényleg? Igen, én azt hittem a harmadik évad, de nem. Tök jó nézettségi adatai volt. Nagyon jó. Egyébként meglepően kevesen néztek, ahhoz képest, hogy mennyire jó ez a sorozat. Banshee, az nagyon. Az utóbbi évek egyik legszórakoztatóbb sorozat egyébként. Tényleg jó. 10 pontos. Na, Bali, te néha nézel vígjáték sorozatot? Hát, nagyon ritkán. Azok nem annyira érdekelnek engem, nagyon ritkán. Jani mondott most valamit, ami nagyon jó. A Sém lesz. A Sém lesz, így van. A Szégyentelenek, hogy az jó. Abban már az öt sorozat, öt
évad volt, most igen, jön a hatodik évad, az állítok nagyon jó, de elképesztően jó. Ott a kíváncsi lennek az eredetire, mert az egy remake, egy amerikai remake, az eredeti az valamilyen brit sorozat volt, az nem tudom, hogy milyen volt, szerintem azt is le fogom majd szedni valahonnan, nagyon vicces. Igen. Na, azt például még nem nézheti a virág. De mert hogy Mikivel mennyire egyetértünk, mondom, hogy Bánsi, nézzétek meg, jó csajok, jó pasik, írja nekem, jó csajok. Hát az a ráncú szétbotoxolt Fergyi, eléggé lelakott. A pasi meg rusnya. Jó az nekünk, Vikikém, legyen ez csak ez a 10 év házasság, látod? Micsoda. Rusnya a nő, rusnya a pasi. Ennyi, ki lettem osztva. Te ki írta ezt? A Viki. Ott ül veled szembe a feleségem. Tudod, ja, Viki írta. Éppen mondani akarta volna, hogyha szerinte rusnya nők vannak a Bensiben, akkor mondom, én kíváncsi vagyok már a Vikire. Ott ül. Ja, hogy a te Viki. Ne, az összes csajt nem látta. Csak mindig belenézi, mondom, ez egy helyes csaj. Az! Jó, hogy néz már ki. Szóval ő is érzi. Csak a szépeket nem szeretik. Így szokott lenni. Így szokott lenni. Én is, hogy a monitor hallok valamilyen negatív megidézés így nőre, akkor mi, de most mi fáj? Inkább azt mondta, hogy mi fáj? Ki na, az a dagat? Mi az a gírhes? Hogy néz már ki? A csajok érek. A lelőtt hajú? Igen. Most az neked tetszik, azt nézed? A csajok érek, igen. Már. Igen. Ha eltartom a jelet nélküle. Ha minél tovább, ha egy csaj minél tovább fikáz egy nőt, annál jobban tudod, hogy baja van vele. Tudod, igen. Tehát valamit érez, valami nem, valami, tehát a tényleg rondára azt mondja, jó nem. Aki többször megtalál, visszatér rá, szóba hozza, annyira ott van a probléma. És az, hogy egyébként, hogy nagyon régóta éltek már együtt, tudja. Tehát egyértelműen tudja, hogy ki az, aki neked bejön, és nem is kell semmit mondanod, semmit csinálod, csak így mentek így egymás mellett, elmegy mellettük a csaj, jó van, hogy rálépje már nyelvedre. Ilyet szokták kapni. Annyira tudja, annyira rögtön vágja. Hogy rálépjél a nyelved, de hogy rálépjél a nyelved, ez jó. Rögtön levágja. Én soha nem nézek meg más nőket. Úgyhogy megértem a múlit. Amíg kérdem vannak. Te asszett, Jézus! Megértem a múlit, hogy ezen kiborul. Joggal teszem hozzá! Milyen csúnya dolog, mi? Na nézzük a nap legjobb pillanatait, miről is beszélgettünk ma reggel. Egy internetes portál összeszedte a legidegesítőbb utasokat, a repülőn. Stewardesseket kérdeztek meg, hogy mondják el, meséljenek a számukra a legidegesítőbb utas típusról. Mi egy kicsit kibővítettük a keresést, és arra kértük hallgatóinkat, hogy írják meg nekünk a legidegesítőbb utitársukat. Villamoson, BKV járaton, tömegközlekedésen, vagy akár repülőn. Hát a nagy sztereotípiákat átvettük, hogy milyen idegesítő utasok vannak. Valamint felhívtuk Novák Andrást, aki a menekült tekről forgatott egy egészen hosszú dokumentumfilmet, és hát sok mindenről beszélgettünk, leginkább arról, hogy mit tapasztalt, mit látott, milyen emberi sorsokkal találkozott, és vajon meddig tart még ez a menekült hullám, mert hogy a végét igazából nem nagyon látni. Érdekes beszélgetés volt, sok jót mondott. Ezeket a pillanatokat most újra meghallgatjuk. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. 5 perc múlva pontosan 10 óra. Lassan búcsúzunk, és lassan búcsúzunk. Igen. Hívjuk a nap hallgatóját, ha mondja, hogy Morning Show, akkor övé az ajándékcsomag. Dobjad, adjad neki. Ez egy jelzés volt. Ez az utasítónk, tudod? Modern utasító, Bali fölkap egy tollat és hozzávágja az üveghez. Jóva. Nem. Mit csinálsz? Trécselsz megint? Nem. Mi lesz a hétvégi töltött dagadóban? Sikerült? Nem. Rántott karfiol, töltött dödön léve? Végre megkaptad a házi rumpuncs recept. Azt ismeritek? Az meg... Ja, nem. Azt ismeritek, hogy két majom megy a sivatagba, azt mondja az egyik. Megint lopozhatok. Addig bugi! Ez az, de ez hiányzott a... már! Hétfő van! A holnap iskola! Zene. Kitartás az M1-esen! Hajrá! Tetszó! Nem rossz! Mezalasz! Engedd el a senket, jó? Ahol ilyen a bugi, ott a törzsközösség is jó fej! Na jó! Ha nem, hát nem. Ha nem, hát nem. Jó. Elmondtunk mindent? El, szerintem igen. Köszönjük el lassan. Sziasztok! Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.